Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. A mikrofonnál a hazai rádiózás legnagyobb sztárjai. Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. A Klassz FM-en. 6 óra múlt 10 perccel, jó reggelt kívánom mindenkinek. Hello Feri! Hello! Szevasztok! Hello Jani! Sziasztok! Jó reggelt! Jó reggelt! Ez az, adjál neki! Szaksájtó! Bizony megérkezett. Képzeld el, visszatért az egyik, mert el volt tűnve. Nem tudom, hogy ki szerezte be. Aha, nekem nagyon komoly hiányérzetem volt ezzel. Tudom, mert te vagy az, aki rá se néz ezekre az újságokra. Nem tudom, mi szeretjük. Így átlapozom, megnézem. Jó, kell az. Persze, jó, az most... Megnézik, hogy megint kinek a magánéletébe kotornak bele, úgyhogy semmi közük nincsen hozzá. Most az egyiknek még rá lenéztem az elejére, aztán jelezték, hogy valaki valakinek a temetésére nem ment el. És egyébként mi közük van hozzá, de nem baj, úgy látszik, ez közügy. Igen, igen, sokat engednek meg maguknak, igen, igen, ezek a bulvárlapok sokszor szerintem át is lépnek bizonyos határ. Gyerekek, hát... Az utolsó munkanapunk most egy ideig, drága hallgatók, nem leszünk, elmegyünk egy kicsit pihenni. Ez a szokásos mi kis tavaszi szünetünk, amit általában kiszoktam venni, de... Magaddal rántottál benne. Most magammal rántottál meg benneteket. És jobb ez így, jobb ez nem így. Nem haragszunk rád, megmondom őszintén, nem óroltunk meg. Ferivel beszéltünk erről a hátad mögött, és azt gondoltuk, hogy így megmondjuk neked, hogy nem baj. Ez nem egy rossz döntés így. Igen, kell egy kicsi gyerekek, hát muszáj. Muszáj pihenni, úgyhogy nem vagyunk egészen jövő péntekig. Másfél hétig nem leszünk. Olyannyira, hogy aztán ugye húsvét van. Vagyis már az két hétre vagyunk. Ezt csak azért mondom, hogy csak jövő péntekig, mert utána azért már nem ér minket szívni, mert utána van egy hétvége, vagy húsvét, ott már lennénk, mert itthon vagyunk. Csak hétfőn már jönnénk. Hétfőn már jönnénk, csak ugye húsvét hétfő van. Még légy, tényleg ne szígyatok minket, hogyha mi is elmegyünk időnként pihenni, mert hogy nekünk is szükségünk van rá. Igen. És amúgy is tudjátok, kutyalapás szőrivel, tehát húsvét hétfőn vissza, illetve kedden visszajönk, és hétfő után, és akkor megint elmegyünk egy kis szabadság, hogy kipihenjünk egy szabadság. Igen, a szabadság után az ember nagyon fáradt lesz azonnal, úgyhogy az újra ki kell pihenni. Jaj, gyerekek, hát a Margitido megforduló BKV Boost, én egyszerre imádtam, egyszerre szerettem, egyszerre sajnáltam azokat, akik a dugóban állnak, de én ezt a sofőrt nagyon kedvelem, komolyan mondom. Mi volt azok? Figyelj, ő karambolozott a Moszkva téren, és kapott egy parancsot, hogy Béla, nem mondok Bélát, Arnold, fordulj vissza. Fordulj vissza. Ő leszállította az utasokat, szólt neki a diszpécser, hogy fordulj vissza. Azt mondta, igenis. Parancs értettem. Utasok szépen leszálltak, mert valakit ő meghúzott, vagy őt húzták meg, gondolom vissza kellett menni, hogy miért, egyébként a számomra nem tiszta. Hogy pontosan ott most a szembesítés, vagy a betétlap csere, hát ez fura, hogy az egész busz vissza kell. Fordulj meg! És megfordult. Illetve pontosabban elkezdett megfordulni, de nem tudott megfordulni szegénykém, és ezért tulajdonképpen, mint a taxis blokkánál, blokkolta a Margit híd forgalmát, kiszálló, vidáman elbeszélgető autósok, megálló villamosok, nézelődő turisták és utasok. Egyszerűen szenzációs. De mind a két se, tehát arra is, erre is, Budára, Pestre, Budára. Elindult a Szélkámán tértől, elindult át a Margit hídon, és elindult vissza, hogy visszafordul, megfordul a sineken, és visszamegy ugye Budára. Mesterséges akadályt képzett gyakorlatilag a város két féltekiek között, úgy, hogy se mögötte, se előtte, senki, sehova. Ott ugye úgynevezett Demszki csöcsök vannak, már bocsánat, de így hívja a népnyelv, azon még át tudott ugratni, ugye ez védi a közlekedőket a villamostól, vagy a villamost inkább a közlekedőket, tehát azon még átugratott, de beszorult az emberünk. Ennyi. Így alakult. Ő oda beszorult, és oda megállt. És hogy szedték ki? És képzett egy tarlós gátat. Szépen visszaforgatták. Viszont ami nagyon szimpatikus, gyerekek, és azért azt is jegyezzük meg, hogy történnek ebben az országban szimpatikus dolgok. Ugye baromi sok dugó van most, jelen pillanatban, és a főpolgármester azt mondta, hogy elnézést kér az autósoktól. És ez nekem tetszett, ez a mondat. Ezt most komolyan mondom, hogy elnézést kérek a budapestiektől, hogy elnézést kérek az autósoktól, utána néz, hogy miért van egyszer ennyi helyen felfordulás, ekkora dugó, és ezt azért politikus szájából, főpolgármester, polgármester szájából ritkán hallod, hogy oké, gyerekek, türelem, de a türelem mellett azt is mondom, hogy elnézést kérek meg. Ez nekem ez a tegnapi napomat olyan sokkal jobbá tette. Tényleg komolyan mondom. Kicsit így mosolyogva. Álltunk a Vikivel a szoba közepén, és táncoltunk egyet. Lassultunk, és közben Tarnós úrra gondoltunk. Nem, egyszerűen tényleg azt mondtam, hogy na,
Na végre. Nem azt mondta, hogy ez van, dugó van, kész. Nem. Azt is mondta, hogy elnézést. Azt mondta, hogy elnézést kérek az autósoktól, és elnézést. Nem az elnézést úgy kapcsolhatok ki a tévét rögtön? Elnézést, de nekem ez semmi köze. Ja, elnézést, de kit érdekel. Lehet, hogy elnézést, nem hallottam jól a kérdést. Tarlós úr, miért van ekkora dugó? Elnézést. Igen, és ott rágyomtam a távirányítóra, és azt mondtam, hogy hallod. Meg vagyunk. Nem, tényleg, ez pártpolitikától egyébként teljesen független. Nekem mindegy, hogy ezt melyik politikus mondja tényleg, vagy melyik oldalon áll, milyen színekben harcol, és készül lemészárolni a másik színű politikust. Ez a mondat, ez úgy empátiáról taluskodott. És azt mutatta, hogy figyeljetek, gyerekek, tudunk róla, fontosak vagytok, türelem, kitartás, sőt, mi több utána nézzünk, bekérhetem, hogy miért van dugó, és elnézést kérünk, dolgozunk, hogy szebb legyen a főváros, de bocsánat. De most komolyan, az, ne, ugye? Hogy ezt ritkán hallod. Mindig a másikra mutogatás, mindig ez, mindig a mer az előzőjére, ez az, stb. Gyerekek, ez nekem nem kell több. Be is írom. Nem kell több. És meg is ígérte. Főpolgármester egy piros pont, három piros pont, egy ötös. Jó. Jó, és hány ötösnél van, ha nem tudom. Ez valahogy úgy szimpi volt, annyi minden rossz történik, hogy jegyezzük meg a jó dolgokat. És azt is mondta, hogy most megnézi, összerakja, hogy mi van, miért van ennyi felújítás, és hogyha lehet, akkor változtatnak is rajta. Azt mondta, hogy és megnézi, hogy miért egy időben, ugye ott a Margit körút, Nagy körút, mit tudom én, Margit híd, Budai alsó rakpart a Margit hídnál, de hogy nem ért semmit, csak hogy bekéreti ezeket, és megnézi, hogy ezeknek biztos, hogy egy időben kell-e felújítás alatt lenniük, mire a BKK vezér, vagy a BKK vezér helyettes azt mondta, hogy jobb egy időben, mert ugyan nagy dugó lesz, de hamarabb vége van. Hát ezzel már ezzel lehet szerintem vitatkozni. Fie, ha Szél Kálmán teret, alias Moszkva teret föltúrod, ami ugye ott a kifelé menő, M1 felé menő forgalmat már megakadályozza, akkor egyébként logikus döntésnek tűnik, hogy ott a Margit körutat, meg a Margit hidat megcsinálod, nem? Na, ehhez már nem értek. Szerintem ez de már közlekedés szervezés, ez már mérnökök kellene forgalmat számolni, egy perc alatt arra mennyi autó, megy, mik a terelő utak, tehát ez már egy komoly tervezői munka. Lehet, hogy igaza van, azt már nem tudom. Ott most baromi nagy káosz van, tehát hogy tegnap láttam a híradót, tehát elképesztő volt. Baromi nagy káosz, de szépek leszünk majd egyszer. Tehát erre kell gondolni, illetve valahogy elkerülni. Kivé akik ott laknak, hát azok nem nagyon tudják ezt a dolgot elkerülni. Viszont a hétvégén azért mindenképpen figyeljünk oda a BKK-nak a Facebook oldalra és a honlapjára, mert továbbra is folynak ezek a mindenféle felújítások, föld alatt is, meg föld felett is. A hétvégén, amikor sportoltam, ezt tegnap nem mondtam, mert mégis egy hétfőt, ne kezdjük már morgolódással, de bementem ugye a városba, és akkor ugye Deák térnél átszállsz a Metropotla autóbuszra, a Zárapet hídnál leszállsz a Metropotla autóbuszra, visszaszállsz a metróra, de egyébként most a változatot választottam, hogy akkor most nem fogok villamosozni. Használom a metrópótlóbuszt. Deáknál leszállok, illetve nem is a Deáknál, a Nyugatinál leszálltam, nem mondom, átszállok a 4-es-6-os villamosra. Igen, de 4-es-6-os villamos pótlóbuszok jártak, tehát gyakorlatilag pótlóbuszról le, pótlóbuszra fel, három megállott a metróval, aztán megint pótlóbusz, aztán villamos pótlóbusz, aztán pótlóbusz, pótlóbusz. Igen, figyeljetek. Az egész város egy katasztrófa volt. Igen, ez az autósok is, ez ugyanaz most a közlekedés, ez most autó szempontjából, ez most minden szempontból ugyanígy áll a dolog, igen, nem túl jó. Nem. Odaértél, legyél már pozitív, érted? Na, odaértem. Na, az órán egy időt már nem néztem. Kicsit hosszabb, de azt kell nézni, persze, a pozitív oldalat. Azért felébredtem a gyereke. Így sem elfelejtettem elköszönni 2 órával ezelőtt, amikor megszoktad. Abban nézzük a jó oldalát, csütörtöktől beélesítik a Védát. Na, a Véda de nem teljesen. De már ez, hogy mondtad, a jó oldalát? Azért a jó oldala, mert nem tudsz gyorsan menni a dugóba. Jó. Ma nézzük mindennek a jó oldalát, jó? Jó, oké. Legyen majd ilyen nap, hogy bárki bármi morgolódna, vagy negatív, nem tudom, azt szóljunk neki, hogy ma pozitív nap van. Jó? Ja. Legyen majd ilyen jó oldalát. Nézzük a Véda beüzemelésének jó oldalát. Beüzemelik ugyan. Igen. De nem mér mindent, csak a sebességet, ugyanis nem nézi a sávváltást, a biztonsági övet, nem nézi az indexelést, semmit, csak azt, hogy te gyorsan mész. Hát, azt meg eddig is nézték. Ja, hogy szóval nézzük ennek a jó oldalát. Igen. Nézzük a jó oldalát, hogy nem néz mást ez az új sebességmérő, mert egyelőre még frissítik, Shift 2, Shift 4 run írogatnak bele, nem tudom, elindítják a Commodore 64-es programokat rajta, mit tudom én, de nem fenyeget még az a veszély, ha esetleg elfelejtem megkötni magam, akkor gyerekek, megbüntet ez az új rendszer. Nem lesz ez. Csak trafi, és a fővárosban meg akkora dugó, hogy nem tudsz gyorsan menni. Na, az meg a másik. Nem fognak megbüntetni. Tök pozitív. Érted? Az meg a másik, gyerekek. Megvették, használják. Nem áll egy raktárban, becsomagolva. Ez is jó hír szerintem. Több trafi van, mint volt? Igen. 160. 160 munkahelyeket teremtettek. Látod?
Hát ha, hát ha robotok dolgoznának, vagy ha robotokat nézik, ugye több trafi lesz, de mondjuk akkor több rendőr kell hozzá, igen. Bizonyám. Gyerekek, én ma két olyan rendes rendőrrel találkoztam, hogy ezt el sem tudom mondani komolyan. Mit csináltam? Jöttem a Szerémi úton, az ott a Duna mellett van, illetve pontosabban az a már 6-os út, nem tudom milyennek a neve, és ott van most egy ilyen indokolatlan sávlassítás, egy ilyen S-kanyar tettek bele, 60-as tábla, majd 50-es, majd újra 70-es. És hát nem sikerült a visszalassítás. Aha, de kipróbáltad, hogy a sikánon át tudsz-e. Nem tudod, az a tipikus eset volt, hogy ment elől a rendőrautó szabályosan, és utána feltorlódott a forgalom. Mondtam, oké, srácok, jó, na. Majd én tudom. Megtöröm a jeget. Intézem. Bevágódom a rendőrautó mellé, és abban a pillanatban érek oda a sikához, áj, mondom, ez csúnya lesz, de már nem tudok visszalassítani, és én 60-ra lelassítottam, mint 40-re. Uh-huh. Tehát nem mentem 100-ra, nem is tudsz, mert ugye, hogy szembe is kanyarodnak esélyek. Sűrű jársz erre? Minden nap arra. Na, megyek. Akkor ez a sebestés sikán. Ez a sebestés sikán, igen. És hát figyelj, rendőrbácsi látom, hogy kicsit berág, uh-huh. és fegyelmező jelleggel mellém jön. Hm. És szigorúan átnéz. Várjál, mutasd meg, miért szigorú átnézni. Jézus Isten. De morgott is? Hát, de nem tudom. Igen. És akkor abban a pillanatban egy jó Jedi trükkel. Ezt mondtam neki, hogy... Nem ezeket a droidokat keresi. Nem ez így van. Tovább mehetnek. Elmosolyodtak. Nem ez a Sebestyén Balázs, akit keresni. És tovább engedtek. Úgyhogy ezt köszönöm nekik, ez egy nagyon szép gesztus volt. Hát vagy nem tudta sebességre. Nem tudott arrébb. Figyelj, nem tudott volna mit csinálni nagyon egyébként, tegyük hozzá, mert ha ő nem mér, akkor ő igen, hogy ketten állítják azt, hogy most én 80-nal mentem, vagy 100-al, vagy 110-en nem mentem annyira, én meg azt mondom, hogy mondjuk 60-nal, de ugye nem mértek, ők is menet közben voltak. De ez egy rendes emberek voltak. Hogy mutogatták kicsit a rádióra, hogy beszélj. Nem, sem. Nem, át nézett morgolódva. Szörnyű lenne, úszé után még a rádióra kéne mutogatnom, hogy én vagyok az a rádióban. Mosoly volt. Jedi trükk, és tovább mennek, nem mutogattam semmit. De hát tudod, gyorsan beköt minden biztonsági. Tehát mire mellém én, húztam át az övet. Szóval rendesek voltak, elengedtek, úgyhogy majd a Csabinál kéretnek egy számot. De jó, tényleg. Mit küldjünk nekik? Egy az Porsche szerelem szágúdás Szanditól, vagy ki énekelte? Vagy egy jó Village People. Ott is volt rendben. Vagy egy George Michael Outside. Na jó, ha véletlenül legközelebb is a Sebestyén sikán van, ott lennének, akkor ezután nem engednek el. Igen, de rendesek voltak. Ugye az ember kicsit egy jobban... jó poliszám lenne, nem? Igen, jobban indul így a napja egyébként tényleg. Nagyon jó. Akkor figyelj, akkor még egy pozitív hír. Na. Képzeljétek el, hogy a fél sportvilág elsősorban az a fele, amelyik a labdarúgást szereti, vagy nagyon csípi, mely soldáig van tőle meg vissza. A Békés Csaba Gyirmót mérkőzésről, ami egy NB2-es meccs, erről beszél, mert hogy képzeljétek el, hogy a Csabai Birtalan Botond, jegyezzétek meg ezt a nevet. BB, az isteni van, BB. Birtalan Botond 16 méterrel egy olyan sarkas gólt rúgott, hogy még az is lehet, hogy ő lesz a következő Puskás. A Várcos. Én nem vagyok rágyógyulva ugye a sporthírekre, de Békés Csaba azért mégiscsak hát, mondom. Gondoltam. Megnézem a Gyirmót. Hát a hírkeresőben így indult ezt minden nap, amikor persze, leülsz, amikor gyerekek Csaba, maradnak, Békés vagy Csaba. Új kígyós, ezt a kettőt írom, és most kérlek szépen Békés Csaba Gyirmót, csodálatos mérkőzés, és tényleg az van, hogy a világban mindenütt körbe ment ez az a 10 másodperc. Nem hiszitek el, ha megnézitek, hogy mekkora gólt. Jobb szélről beadja valaki a labdát az isteni BB-nek, és egy sarokkal a csávó. Sarokkal, nem láttam, úgy beívelte. Nem hiszed el. Úgy beívelte, hogy tényleg gyönyörű. Mindenhol a világon átvették, mindenhol a világon mindenféle sportportálok ajnározták, szuperlatívuszokkal ékesítették fel a Birtalan Botondot, még egyszer jegyezzük meg ezt a nevet. Így van. És még az is előfordul tényleg, hogy a végén ő nyeri a Puskás díjat. Igen, nekem ilyenkor mindig ez így megfordul a fejembe, hogy van-e még direkt egy... volt. Hát igen, én hiszek Birtalan Botondban, tehát, és a Békés Csabában is, de hogy ha látsz még egy jó megvillanás BB-től, akkor mondod majd azt, hogy na ez igen. Hazadom. Ja, nem is amilyen. Ja, gól. Szóval, hogy ez nem volt annyira tudatos? Nem tudom, de valószínűleg igen, csak tudod azért, a az Békés volt. Csaba jelenlegi teljesítménye nem sugallja azt így nagyon. A kapu irányába akarta továbbítani. Igen, ez egészen ez biztos. Sikerült. És valami hihetetlen szenzációs tényleg, tehát egy ilyen ki az a Messi, ki az Ibrahimovic, ki az a C. Ronaldo. Kérdést teszi fel az ember, amikor megnéz egy ilyen gólt. És hát tették föl ugyanezt a kérdést, hogy ki ez a Birtalan Botond a világban mindenhol. Most lehet, hogy Ronaldo is ezt kérdezi?
Szerintem igen. Kicsit megremeg a szája széle, hogy most őt fogják igazolni. Már helyette. Who is bottom brutalon. Igen. Ebben a pillanatban lehet, hogy Ronaldo még hogy kialvatlanul táskás szemekkel bevérzett, vagy hívják a szaruhártyával gyakorol. De lehet, hogy ebből gyakorol lesz valami világkarrier, nem? Nem haza. Nem tudok ilyet csinálni. Ha megnézem, nem láttam egyébként, nem ritkán kínzom magam futballal, de ezt megnézem. Tehát, hogy egy olyan gól, ami a világon bárhol megállna a helyét. Fantasztikus. Hát igen, igazán van a Ferinek, egyszer bejött, még ha rúg egyet, akkor már, akkor már így van. Tudatosság, ebben azt csak belekasszált, nem? Hogy valamilyen százból egy mozdulat így éppen nem, így bejött neki. Tehát, hogy maga mozdulat az látszódott, hogy... Nincs benne tudatosság. De nem volt, tehát, hogy nem ez a meg... Valamilyen beleléptem, megnézem. De nem ez ott, hogy szóltak neki, Józsi, gyere már! Oh! És fordult egyet, és pont rárúgták a sarkára, és Józsi fordult egyet. De meg csípett valami. Nem ilyen ez volt. A darázs, az is kliadi. Így, de megszúrt. Mennél sokkal tudatosabb volt azért. Igen? Így van. Reméljük, hogy a hétvégén is látunk majd vasárnap hasonló a szép megoldást a magyar labdarúgó válogatottól, ugye. Én ezt az NB2-es sztorit láttam. Biztos sokat fogunk ilyet látni, igen, a magyar labdarúgó válogatottól. Nem azt mondtad, hogy pozitívak leszünk? Ja, de. Hogy lehet ebből pozitívak? Gyerekek, elvéreztem, az a baj. Ha magyar fociról van szó, akkor elvéreztem. Nem mondtad, hogy melyik csapat. Ez igaz. Most a görögökre próbáltam megutalni. Most a béna görögökre utaltam, a nagyszerű magyarok ellen. Én ezt a kutya belerúgósat láttam, hogy valami NB2-3 beszaladt valami kutya. Szerencsétlen. Jött-ment, kolbászolt, és az egyik játékos, aki egyébként postás, úgy érezte, hogy akkor ő ezt rendezi, ezt a harcot. Akkorát belerúgott a kutyába, hogy egy szegény kutya sántítva rohant le a pályáról. Nem értettem ezt a fajta dühöt vagy frusztrációt. Aztán ki is kaptak gyorsan 2-0. Irgalmatlan tahóság volt, ezt valljuk be. Hát a rutin a postásokat tudom megkergetni. Jó, igen, utána elmondta a fókuszba, hogy ő azért csinálta, mert hogy őt háromszor harapta meg kiskutya, ő postás, őt minden másiknak megharapják. Egyrészt fél a kutyáktól, utálja is a kutyákat, és egyszer ez egy ilyen ösztönös cselekedet volt. Most kérdez, hány kutyába rúgott már bele egyébként, mint postás. Jó, de hány harapta meg? Akkor ezt elmondta, hogy 2 vagy 3 ilyen kis termetű kutya már nagyon csúnya megharapta, és hogy ez egy ilyen kvázi tulajdonképpen ösztönös reakció volt. Hát nem volt szép mozdulat. Kis termetű játékosnak vélt, akit szerelni akart. Igen. Józsi, gyere, mit csinálsz? Én is nem Józsi, alá is nem, rúgott, nem így kell kezelni ezeket a dolgokat. Nagyon megzavarta a meccset a kutya. Nem. Mondták, 2-0, ki is kaptak. Az, hogy már akkor vesztés álltak, hogy utólag azt nem tudom, de kikaptak, azt hiszem 2-0, de hát valamilyen NB2 plusz minusz 3 megyei blast, tehát ugye írtatlan erős csapat. Sehol nem szeretik egyébként a világon az ilyen jellegű megnyilvánulásokat, ezért van fönt egy csomó ilyen videó az interneten, amikor mit tudom én, az ellenfél csapata a hazai pályán játszó, hazai pályán játszik, ráadásul az a csapat, akivel játszanak, és az ő kabala állatokat rúgja fel az égig, például láttam egy ilyen baglyos videót, annak se örülnek. Tudod, amikor mint zöld zászlók, zöld sasok, és valaki felrúgja. De ember van a bagolyán? Nem, hát az pláne nem, hogy nem az volt. De miért meg be a kabala állat? Nem arról volt, hogy a második fél időben 32. percben fog. Szeretem az állatokat, de ne bagoly, ne repüljön be. Nem? Hát most egy foci meccsen mit keres? Gyerekek, nem kell berepülni, hát üljön a kalitkába. Nem, üljön be a barlangba, várja meg az estét, aztán menjen a polcokra vadász. Ennyi, igen. Hogy állunk játékkal? Egy nullára vezetünk. Biztos? Én úgy emlékszem. Nem nyertünk tegnap? Na, igen. De az utolsó már 3 másodperc volt még. Amikor jegyezzük, nem jegyzi meg senki. De. Ja, de várja, nem. Szóljál csak, hogy itt tapsolja. Hey! Na, most szia, Jani. Kell, mi van? De hogy nem megjegyeztük, 1-0 az 57. másodpercben durrantotta be a hallgató az egyet. Na jó, akkor mindjárt játszunk egyet. Nézzük az SMS-eket, mit írnak. Ezentúl a bunkofocisták postás díjat fognak kapni, és Sanyi írta nekünk a puskás díjra. Puskás díjat csak élvonalbeli játékosoknál vesznek figyelembe. Bulai küldte nekünk. Miért is neked a békés Csaba micsoda? Nem igaz, mert a másod osztálybeli csapat tag, és nem tudom egészen pontosan megmondani, hogy... Mindegy is. Jó, nézz utána te is. Nézz utána, én igen. Én utána nézek, te is igen. Nézz utána. Igen, tegnap voltam észtesztem, most ennek is nézem a pozitív oldalát, kérdezi valaki. Sajnos Ani, a srác nem nyer semmit, mert csak az első osztályban szerzett gólnyát. Hát jó!
Oké, oké. Én akarok egy negyed óráig, mert itt 3-4-kor első, ez lesz, hogy de abban elsősztály, de másosztály, de tavaly hoztak egy rendeletet, és mindegy, nem fog Puskás díjat kapni, ez a lényeg. Azt mondja, sajnos a gólt nem lehet Puskás díjra terjeszteni. Nézz utána, te is, utána nézek én is. Sajnos nem lehet Puskás díjas. Minden országból csak az első osztály gólok számítanak. Elég sokan írják, lehet benne valami, de a fene se tudja, hogy kinek van igaza. Majd ezt levívjátok, eldöntitek. Nem tudom, nem értek hozzá. Nézzek utána ti is, utána nézek én is. De elmölt a Szegedfejlő 405-ös lehajtónál a birodalmiak lézereznek. Ezt Jóska küldte nekünk. Aztán nézem még, hogy mi a helyzet, ki mit ír nekünk. Tegnap nagy volt az arcom, de valójában még soha nem játszottam fekete-fehér igen-nemet. Ma elkezdeném. Ezt Betty küldte nekünk, aki már tegnap óta arcoskodik, esetleg őt visszahívhatjuk, Anna, mert már tegnap. Tegnap nekünk itt nagyon elküldött minket mindenfelé. És van még valami fontos, itt Viszlát. Ja, Viszlátokat küldik, de azt most ne küldjétek, az most nem kell. Azt majd a Szabinak küldjétek, jó? Én utálom a postásokat, akkor rúgdassam őket, kérdezi Zoli. Ez is egy jó kérdés, igen. Na, lehet jelentkezni játékra, jó? Egészen nyugodtan. Ha valaki játszana velünk, akkor írjon SMS-t, hogy kihív bennünket egy jó kis fekete-fehér igen-nemre. Mi pedig jövünk Ákos hírei után. 3:47 múlt, pontosan 4 perccel. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Itt vagyunk 21-es út 34-es kilométerénél a 60 felé trafi rendőrautóból szemben, vagy szemből, ráadásul a 60-as táblánál. 24 órás Futár Pisti küldte ezt nekünk. Köszönjük szépen. 86-os répcsalak után Csorna felé nagy balesete és utcár hatalmas dugó. Ez is SMS-be jött. Köszönjük. Na. Azt mondja, hogy nem akarlak elkeseríteni Balázs, de a rendőrök nem jó fejségből mosolyogtak, hanem azért, mert már fejben tervezgették, hogy mik történnek velük majd veled a rácsos pihenőn. Igen. Erre nem gondoltam, hogy erre gondolnának. Igen, rendesek voltak egyébként. Na, Viszlát üzeneteket most azért ne küldjetek, mert nem kell. Csabinál majd megy majd újra ez a londonos játék. Úgyhogy akik most küldik, azok nem is jutnak el Csabihoz, már mint az SMS-ek. Úgyhogy szerintem ez 10 után, nem? Ja, ez arra jön? Ez azt arra jön, igen. A Csabinál van ez a... Nem, a Csabinál van ez a Viszlát játék. El lehet jutni Londonba, ugye? És majd Csabi mondja még a játékszabályokat, hogy mikor, miképpen. Minden esetre most nekünk ne küldjetek Viszlát SMS-t, mert általában nem tudtok eljutni Londonba. Na, megnézzük, hogy ki a hét utolsó játékosa. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondold meg a választ. Halló, jó reggel. Jó reggelt, Mónika vagyok. Hello, Móni. Hello. Vagy szigorúan Mónika? Erre mindig vigyázzunk. Móni is jó, igen. Honnan hívtál minket? Sopronból. Sopron. De jó, reméljük megyünk idén. Igen, és mit csinálsz, mivel foglalkozol? Vendéglátásban tevékenykedtem, de most van 2 gyermekem, úgyhogy most egy kicsit szünetet tartok. Szünetet tartasz? Hát így is lehet mondani, igen. Játszottál már velünk valamikor? Még nem, egyszer sem, soha. Első próbálkozás? Igen, első. És be is jött? Hát igen. Így legyen lottó ötösöm is. Az most nagyon jó lenne. Tehát arra most sokan vadásznak. Na most 4 milliárd, nem? Vagy nem nyálta még? Annyira nincsen szerintem. Igen. Nem, 3-3-3-1 volt most, azt hiszem, 3-3-3-4. Fúj, de csúnya. Fú, azért az gyerekek az nagyon. De az nagyon komoly, igen. Kivel szeretné játszani, Móni? A Ferink. Ferink a szimpatikus. Ami Ferink? Így van, igen. De én Békés Csabai vagyok, akkor is lehetek a te Ferid? Ő lehet, persze. Jó, egy Soproni, egy Békés Csabai van. Az ország hét vége. Na, megnézzük, hogy mire mentek egymással, Jani. Mit szoktam? Ja, igen. 3-2-val már otthon vagyok. Fire. Tőzsgyökeres Soproni vagy? Hát... Azt nem mondhatnám. Akkor ez de kár érte. Aha. Gyors is volt. Hát ja. Nem mondhatnám. Nem érzem nagyon az én érdememnek a dolgot. Ez igen. De aranyos. Jó volt ez. Mónika. Hát nem volt egy erős játék. Hát nem. Nem nagyon. Nem nagyon. Mi történt? Szerintem a lámpalás. Kellett volna egy rövid szabály ismertetőt tartani, hogy mik a tiltott szavak? Fekete-fehér igen, nem jár. Ugye, igen, lehet. Már nem baj, majd próbálkozok legközelebb. Most már azért mondd el, hogy hova valósi vagy. Lent Balatoni, Siófok. Ah, tessék.
Siófok. Siófok. Na, hát, nem baj. Ez egy rövid játék volt, ráadásul vége is a hetünknek, mert hogy ugye mondtuk, hogy nem leszünk egy ideig. Igen, igen. Úgyhogy... hát ez 2-0. Ez egy 2-0-ácska, és ezzel viszont... Egy parádés gyors győzelem után 10-1 az állás. Ez is ide. Na mindegy, ez van. Csináljuk azt, hogy jövő héten nem játszunk, de odaadjuk nekik a hetet. Jó, új de úr. És úgy jövünk vissza, hogy 10-2. Tehát tulajdonképpen megvan az év. Lassan ott tartunk. 2-3-4 hetet is odaadhatunk. Hogy fogunk szűkölni karácsonykor? Ha esetleg megfordulunk. Moni, nagyon jó munkát kívánunk neked. Hát igen, köszönjük, köszi szépen, sziasztok. Köszi, ne keseredj el, hát megpróbáltad. Hát ja, próbaszerencse. Ciao. A lottóval talán több szerencsém lesz. Na hát figyelj, 3 milliárd 400 millió, úgyhogy. Ja. Oké, köszönöm, sziasztok. Ciao, hello. Szia. Hello. Jézusom, azért az ember megremeg, nem? A lóvétól? A 3 milliárd 4-től? Azért az kemény, nem? Ott állnál a teher a válladon, értel, azt se tudnád, hogy hova mennyi, ennyi pénze. Rossz az, hidd el nekem. Minden tudja. Reggel, amikor jövök, elmegyek itt a lottozó mellett, ki van rakva az összes nyeremény, ugye hát, hogy csábítanak, persze. Nyerni, ránézek így, jobbra pislantok egyet. De hát te veszel, sok nem? Sikert. Mi szoktam? Szoktál. Szoktam. Hát én nem játszik, az nem is nyer. Most ami rekord mennyiségben játszottak. Hát most ugye jönnek a szomszéd országokból, most mindenki ezt a nyereményt akarja elvinni. Ilyen azért ritkán van. Tehát most már minden idők, nem tudom, harmadik, negyedik legnagyobb nyereménye. Szóval ezért ez... Fura módon már az osztrákok is átjönnek a mi oldalunkra. Ebből azért így maradt fagyira való, nem? Tehát, hogy így... Ha sokat osztogatsz, akkor is. Osztogatsz a rokonoknak, veszel mindenki mindent. És plusz egy roletti. Igen, plusz egy roletti. Egy kis fagyira való és egy roletti azért ebből így megmaradt. Ja, cukorszóra, vehet. Ez is édes töltsérrel, kérem. Igen, édes töltsérrel. Te is határfüggő vagy? Tehát, hogy kell, hogy fölmenjen 1 milliárd fölé, csak akkor veszem? Nem, kispénz is pénz. De igen, nem? De hát az, amit nyersz, az a kispénz, az az 5000. Én már a kettesek még sörülök. Igen. Na, kérdezik, hogy fiúk, Szabira mentek holnaptól? Szabira megyünk, így van. Így vagyunk, van. Utána jövünk vissza. Húsvét utáni kedden már vagyunk. Húsvét hétfő az ugye munkaszüneti nap. Jövő hét után, és mi kedden indítjuk majd újra azt a kis csonka hetet, amikor így vissza, visszatérünk. Tehát tulajdonképpen 2 hét múlva. De csak csütörtökig, mert a péntek. De csak csütörtökig, mert annyira elfáradunk, nem? Utána már leszünk természetesen, de kedden jövünk majd. Srácok, a sport szerető emberek kedvéért csak a felvetésre az előbbire tudom, amit én vettem. Ja, hogy volt a Puskás díjon jelöltként másodvonalbeli játékos 2010-ben. Linus Hallenius a svéd másodosztályból második lett akkor. Micsoda húzónév. Hamit Altin top mögött, aki ezért top játékos. Feri, jegyez meg, Linus Hallenius. Visszakérdezem jövő hét kedden. Linus Hallenius. Szóval, hogy Virtalan Boton is lehetne jelölt ezek szerint. De aztán rájöttek ők is, hogy nem lehet onnan nyerni, hát csak jelölt lehet. De második azért lett. Tök jó. És hogy hívják, aki nyert? A top? Milyen top? Igen, Hamit Altin. Linus Hamiánus. Vagy más kategória. Aha, tehát azért sem ismered. Aha. De a Linus Hamiánus Ánus azért nagyon-nagyon híres. Hamiánus. Linus Hallenius. Linus Hallenius. Őrületes húzónevek. Szóval ő svéd másodosztálybeli. Aha. De mondom, most a BB-t elkapkodják, majd meglátjátok is. Az első osztályba is lő egy nagy gólt. Jó lesz. Csak mondjuk el, miről van szó, mert valaki most kert, és fogalma igen. Nincs, hogy miről van szó. Tehát, ugye a Békés Csaba gyírmolt meccsen. Csak azért, hogy értsék, Virtalan hogy Boton egy akkora gólt lőtt, ami az egész világot bejárta aztán. Videóformájában aztán... is mindenki elkezdte ugye ajnározni, és hát ugye szóba került, hogy esetleg lehetne belőle Puskás Ferenc díjas is. Igen, és akkor ment, hogy lehet, nem ment. De akkor most lehet. Igen. És azért tapsolok, és mondom, hogy nem ezt most már adjuk. Igen, jó. Na, azt mondja, hogy ugye beszéltünk a Margit hídon az átfordult csuklós buszról, mi ennek a sofőrét nagyon szeretjük, és arról beszélgetünk majd, hogy kinek, állítólag ugye ezt a buszt meghúzták, vagy ő húzott meg valakit. Ő húzott meg egy autót. Ő húzott meg egy autót, a diszpécser visszarendelte. És ugye baromi kellemetlen az, amikor az ember úgy találja az autóját, hogy meghúzták, van rajta telefonszám, nincs rajta telefonszám, ki csinált már olyat, hogy meghúzott egy autót, körbenézett, de nem hagyott ott telefonszámot, várunk ilyen hallgatókat is. Kinek húzták meg úgy az autóját, hogy nem hagyott ott telefonszámot, milyen veszekedés van ebből, mi van, ha az ember elismeri, nem ismeri el, ugye rengeteg ilyen történet van, amikor ott van az illető, te mész a bevásárlóközpontból, már nincs ott senki, van egy telefonszám, nincs telefonszám, mit csinálsz? Miért néztél bele abba a tükörbe, amikor tolattál? Miért nem figyeltél oda, amikor elkezdtél tolatni? Így van, ugye hát vannak nagy klasszikus történetek, úgyhogy ezen sztorikat járjuk majd körbe, és drága hallgatók, ti is írjatok nekünk, hogy mikor történt veletek ilyen, amikor kimentetek valahonnan, és láttátok, hogy az autótokban valaki kártett, mit írt a szélvédőre egy kártyára, írta valamit,
vagy amikor ugye hát ütközés volt, kipróbált igazságot tenni, és mi történt. Jó, ezzel a témával folytatjuk majd Ákos hírei után. 6 óra múlt, már nagyon régen. 7 óra viszont csak 10 perccel. Bugi! Ez az! Bontsuk ki még egy kölyökpeskőt. Kölyökpeskőt. Hát te kölyökpeskőt. Hozd az igazi piacot. Ribben az üvegbe. Kölyökpeskőt. Ja, hogy munkaidőben nem? Arra gondoltál, hogy hát majd utána? Hát, hogy miért ez viszont igaz. Politikai korrekt akartam lenni. Nagyon jó. Táncoljatok. Ez az. Nem azt még... mondtad, hogy ígyunk pesgőt, az, hogy bontsunk egyet. Kusoljál már, táncoljál már. Nem kéne egy utolsó fotót felrakni az Instára, gyerekek, hogy nem a nagyon elit, nagyon szűk közönségünknek, ott már egyébként 33 ezeren vagyunk lassan. Csak mondom. Azt a minden. Megbecsült elit társaság, az Instás társaság, az Instagramon, de hogy valamivel, mert aztán másfél évig megint nem lesz semmi, nem mint az elmúlt másfél évben lett volna valami. Nyaralásból tegyél föl valamit. Soha. Szeretik. Hát ezt mondd, megbeszéltük. De olyan legyen. Pont a héten mondtam el, hogy soha semmit nem adok. Figyelj, nem tengerpartit, valamilyen formabontóba. Aha. Ahogy alszottok és vártok a becsekkolásra. És a repülőtére mondjuk így le vannak rakva a táskik, és keresztbe fekszik rajta a Viki, a gyerekek, te. Semmit. Soha semmit. Soha semmit senkinek. Na. Ez jó. Ezért tübörög így az Insta. Legalább mindenki ugyanezt kapja. Janinak van hozzáférhetősége? Tehát nincs, te föl tudsz tenni? Nincs. Ez bal irányít. Én még a Facebookot is kértem annak idején, de nem adták. Érdemtelen vagy nem? Nem. Laci és nem. Viki úgy döntött, elsősorban Viki, hogy nem. Így van. Viki elsősorban így döntött, Laci meg ugye nem tud posztolni. Nem. Jogos, hogy miért nem egyébként, mert így is sok időt töltesz, ott nem akartuk, hogy az egész életed rámenjen a javítás, átírás, komment, letiltás, becsekkolás. Nem kell, azt szintén intézzük. De látod, vigyáznak rád. Nem kell. Aha. Na nézzük a közlekedési híreket. Mi a helyzet az utakon? Azt mondja, hogy 86-os út, Beled és Répcela között lezárva óriási dugó, ezt Laci küldte nekünk. Budai rakpart Árpád-hídtól csak lépésben halad. Zozito. Ő üzente. És nagyjából egyébként ennyi. Na, nincs hát semmi sok. Friss. A többit ezt beolvastam 7 óra előtt, de még akkor szemezgetek belőle. Hát, ha valaki most jött hozzánk, 86-os Répcelak után Csorna felé nagy baleset, és igen, az Árpád hídon rendben van a haladás, jól lehet haladni. Tegnap volt ott egy baleset, ugye? És tulajdonképpen tényleg ennyi. Na, ugye, amiről mi már beszéltük a hírek előtt, arról a nagyon helyes BKV buszról, nyilván akik ott voltak a dugóban, talán nem így gondolják. Igen, a helyes ott talán ők nem használták tegnap. Nem biztos, hogy jó, de én nagyon szeretem ezt az embert. Tehát tényleg szegényként, mert én sajnáltam, mert össznépi harag zúdult rá, nyilván mindenki meg akarta lincselni, ott állsz a dugóban, nem mentél el, ugye, ha valaki nem tudtál mellett elmenni. Ha valaki nem tudja, miről van szó, egy csuklós busz tegnap kapott egy instrukciót, hogy összetörtél valakit, vagy téged húztak meg, fordulj meg. Gyere vissza, Lajos az állomásra, a Széll Kálmán térre. És Lajos jó munkaerő volt. Ő nem vacakol. Leszállította az utasokat, és elkezdett megfordulni a Madridtól. Ha a főnök, ha diszpécsere azt üzeni, mindjártunk el kell menni, és főleg neki, vissza, akkor ő visszamegy. Igen. Hát ott volt egy utas, jó? Írjon nekünk SMS-t és visszahívjuk. Csak hogy mikor történt a leszállítás, velük már a busz fordult, és utána szállították le őket, vagy szóltak neki, hogy elnézést, visszafordulunk, és aztán szállunk le. De én nem akarom őt bántani, szegény, őt szerintem bántották sokan tegnap, ő csak nem csinált más, mint hülyen teljesítette a parancsot. Szót fogadott. Akkor beszéljük arról a diszpécserről, aki visszafordította. Tehát itt azért valaki hibázott. Hát már a diszpécser, szerintem egy kicsit talán inkább a buszvezető, a diszpécser nem úgy gondolta, hogy fordulj meg. Most azonnal. A kresszabályokat. Gyere vissza. Vagy tényleg, mert hogy mennyire volt ez fontos, hogy most akkor ott forduljon meg és jöjjön vissza. Meg hogy rakja le az utasokat. Nem lehetett volna neki egy kört menni? Hát nyilván az az autós, aki ott állt meghúzott autóval, az annyira nem örült annak, hogy még mondjuk meg is kell várni, mire egy óra, mire visszaér a busz a szokott útvonalon. De akkor na de is... ilyenkor nem lehet neki küldeni egy betétlapot postán, vagy egy futárral, vagy ilyesmi, amikor visszaér? Nem? Hát tudta, hogy ki húzta meg, tudták, hogy ki volt az illető, tudták, hogy itt egy BKV járműről hát van. Hát nyilván van egy ilyen eljárás, amit követni kell, hogyha meghúznak, vissza kell menned a busszal a helyszínre, betétlapoznak, tehát nyilván van egy procedúra, amit ugye végig kell járni, a diszpécser nem csinált más, mint ez betartatta. Tehát megtörtek, te törtél össze, gyere vissza, szemlézzünk, fotózzunk, tedd az utasokat, gyere vissza, balesetet okoztál, nem hagyhatod el a helyszínt. Hát nyilván ez egy protokoll, amit ilyenkor le kell futtatni nekik, végig kell csinálni, gondolom vissza kell hívni a buszt, ennek oka van. Vagy fontos emberi lehetett az autó, és várjál csak, a Tarlós tegnap bocsánatot kért, a tortoldásokért Tarlós autóját. Kérdez egy hallgató, hogy nem lehet, hogy ugyanaz a sofőr volt, aki Kecskeméten? Egyébként ez is lehet, hogy erről hallgat a BKK, hogy először elköltött Kecskeméten egy busz, most följött Pestre, és Pesten is egyébként elköltött egy buszt. Na,
nekünk ez csak témaindító, mi tényleg nem akarjuk őt bántani, én tegnap láttam a híradóban, én sajnáltam őt, szegénykém, álltott keresztben a Margit hídon, és azt gondoltad, hogy egy lojális, a parancsot hülyen betartó munkaerő, aki azt a parancsot kapja, fordulj vissza, visszafordult. Fél órán keresztül megbénult a Margit Minden híd. Tábornak ilyen katonákra álmod. De tényleg. Szóval helyes volt, nem akarjuk őt tényleg bántani. Viszont ugye az sokaknak ismerős lehet az a szituáció, amikor te kimész valahonnan, a saját lakásodból, egy bevásárlóközpontból, egy áruházból, és ott látod a te kis szeretett autódat, amire gyűjtöttél, amire vigyázol, amit karban tartasz, hogy meghúzták. Megtörték. És hát nem mindig van ott betétlap. Szörnyű, se telefonszám, se semmi, és állsz hülyén, és próbálod kitalálni, hogy ki lehetett, milyen színű autó volt, látta-e valaki, kamerakép van-e róla. Szerencsésebb esetben van betétlap, vagy legalább egy telefonszám, hogy hívjál föl, hülye, nem? Én voltam. Vagy csak annyi, hülye. Miért ideáltál hülye? Na. Olyan van szerintetek, aki leszúrja a másikat papíron, hogy megérdemled, hogy összetörtelek, mert rossz helyre álltál, egyébként rohadjál meg, és ott hagyja az autót, mert az már nagyon szemtelen kell, hogy legyen. Nem fértem el, bocs. Nál én a 90-es évek második felében az Anker közben laktam itt Budapesten. Ez a Király utca, ahogy becsatlakozik ott az Erzsébet térbe, nagyon kis utca, ilyen picit íves, és ott laktam, és volt egy gyönyörű Renault 19-es. Egy éves, érte? Egy éves. Azóta értem legújabb autója azóta is. Tehát, hogy annyira friss volt a dolog, és akkor kerültem a fővárosba, és ott általában tudtam parkolni a lakás előtt, de hogy az egy ilyen nagyon szűk utca volt. És jössz le a lakásból az egyik reggel, és a baloldali tükröt kompletten nincs meg. Először arra gondoltam, hogy valaki... Hogy behajtható. Hogy igen, de a karosszérián belülre hajtható be. Először arra gondoltam, hogy leszerelték, lelopták valakinek kellett, de aztán láttam, hogy nem, hanem majd a csonkja még megvolt, és volt cetli, képzétek el, a szélvédőre téve, szépen a mi ez az ablaktörlő alá, cetli, a következő volt rajta a felirat, bocs. Aha. Ez nagyon kultúrált. Ez igen. Szerinted ez nagyon kultúrált. Már elnézés, de hogy azonnal az jutott eszembe, hogy akkor ne írjál rá semmit. Tehát vagy írd rá a számodat, vagy mondd azt, hogy nem tudom mit. Tehát, hogy intézzük el. Ne írjál rá semminél egy fokkal kultúráltabb. Tehát de nézzük a fokozatokat. Nem írok rá semmit, bunkó vagyok, elmegyek. A legalja. Elnézést kérek, tudom, hogy hibáztam, de nem hagyom a telefonszámomat. Nagyon parasz, de egy fokkal jobb. De nem és jobb. Jobb? Hát most ahhoz viszonyítsd, hogy nem írok rá semmit. De ahhoz képest legalább egy bocsánatkérés, egy fokkal jobb. A nagyon kultúrált meg azt mondja, bocs, és itt a telefonszámunk. Tehát vannak fokozatok. Na jó, de most képzeld, a második esetben ő megállt, megnézte, hogy akár az mennyi, mit okozott, majd vette az időt magának, egy cetlit, egy tollat. Nem biztos, hogy ő volt. Bocs. Nem biztos, hogy ő volt. Lehet, hogy ő csak összetört, és egy ártatlan járók előtt végignéz, és azt mondta, hogy szegény Feri, akkor legalább ráírok egy papír, és ő oda, mert már nem őrt. Bocs. A saját számomat nem adom meg, mert nem én voltam, de bocs. Mi van, ha kifogyott a tolla? Bocs, hogy elvittem a lámpádat, itt vannak az adataim, léci, hív föl a 06. Nem láttam a papíron belekarcolva, tudod, amikor már kifogy a toll, akkor még karcol egy kicsit, ezt se láttam. És egyébként az meg annyira nyomoronc, hogy elkezded nézni a nyomokat. Milyen színű a meghúzás a kocsidon. Ugye? Hát hogy figyelj, én ezzel nem is, én nekem nagyon sokat törték így össze az autómat, én egy halk rohadjál meg, elmormolok, de nem is nagyon tudsz mit csinálni. De tehát én nem mentem odáig, hogy kameraképet kérjek is, stb. Igen, megnézed a nyomot, hogy piros volt-e. És akkor biztos Suzuki, öreg bácsi, semmivel nem vagy előrébb. Igen, én azt utálom, amikor rányitják az ajtót. Nem kell közel állni. Én nem is állok közel. Én vállalom, hogy inkább lefotózzanak, és írja meg az újság, hogy úgy parkolok, nem állok mozgássérült helyre, de bevásárló közben általában úgy állok meg, hogy ne tudja rám nyitni az ajtót. Tehát csalok annyit kicsit balra, hogy oda már mellém mondjuk még egy autó ne férjen be. Ha, nem, főleg a sok szabad hely van. Rányitja az ajtót, és jössz vissza, és ott van a horpadás. Annál még az is jobban leviszik a tükrödet. Nem? Amikor rányítják az ajtót. Rendszeresen csináltuk azt, mert szerencsétlen kis Fábiánkat elég sokszor károsították meg ilyen formában, és a szívünk megszakadt miatta, hogy távol álltunk. Minél távolabb minden autótól, tényleg az, hogy látod, hogy parkoló egyik vége tömött, tele van autókkal, a másik végében nem áll senki. Beálltunk a másik végébe, jövünk ki, és azt látjuk, hogy két oldalról két autó. De hogy miért? De tudod, másra nem álltak, csak ez mellé. De miért? Ez valami tömegpszichózis? Vagy akkor ez elkezdenek? Igen, akkor itt van egy autó, akkor mi is odállunk, és térfel is kicentíz, és beáll mellé. És látszik rajta, hogy az a manőver, amivel ezt ő végrehajtotta, az most vagy véletlenül jött össze, vagy irgalmatlan profi a csávó, mert 5 centire állt meg a miénk. Tudod mi? Ezt olvastam erről egy cikk, ez evolúció.
Tehát ez arról szól, hogy ha te bemész egy étterembe, és egy üres étterembe, te leülsz valahova, és ketten ültök, és tök jó, és bejön egy pár, hozzátok közel fog leülni. Ha ülsz a BKV-n egyedül, és szabad az egész kocsi a metrónál, tuti, hogy az ember mellé dupla dule. Szék biztos leül mellé. Dupla szék, és azt írta egy kutató, aki egyébként pont ezt vizsgálta, nagyon érdekes cikk volt, hogy ez egy evolúciós hozott dolog, mert hogy az ember megszokta, hogy összetart, hogy tömegben van biztonságban, hogy a tábortűz köré úgy ül oda, hogy többen vannak, és ilyenkor a tudatalatti egyébként életben lép, társas légyként, és ha te látod az étteremben, hogy ülnek egy asztalnál, én mindig az ellenkező irányba indulok, ellentmondva az evolúciónak. Viszont akkor érülök egyedül, és hozzám ülnek oda. És ugyanez történik, vagy régen történt a BKV Metro Haven, hogy leül melléd, és azt mondja, hogy ez egy tudatalatti program, ami azért fut, hogy ott vagyunk mi ketten biztonságban. Oda ülsz, hogy valaki mellett érezt, hogy azért hát ott van mellette. Már nincs ez. Hát onnan meg is lehetne szokni, hogy nem? Uh-huh. Hogy biztonságban vagyok, ha leülök. Igen, vagy a BKV-n is, hogyha érted. Nem kell félni. Igen. Kartfogók tigrisek. Igen. Na, itt van egy hallgatónk, akinek meghúzták az autóját. Hello, Helga, jó reggel. Sziasztok, Helga vagyok. Helga, hello. Na, mi történt veled? Szülő értekezleten voltam, és a végén a portás közölte, hogy két anyuka vár kint az iskola előtt. Hát gondoltam, hogy na, a gyermekem már megint mit követett el, hogy ugye a két szülő ugye engem vár, és valamilyen fejmosásban részesülök, és ahogy kiértem az ajtó elé, az egyik anyuka kezében a visszapillantó tükröm volt, a másik pedig közölte, hogy a vonóhorgával neki ment az autómnak, és egyszerűen lekapta az elejét. Úgyhogy hát egyszerűen én ezt nem hittem el. De miért volt ott két szülő? Az egyik segített tartani a tükröt, a másik meg intézte a dolgot? Kérdeztem, hogy hát most akkor egyszerre történt, és egy autóval, azt mondták, hogy nem, külön-külön. Az egyik már ott állt a visszapillantó tükrömmel, míg a másik ugye végignézte, ahogy beletolat, és a vonóhorgával lekapja az autó elejét. Hát, őszintén szíved szerint verekedtél volna? Tehát, hogy átfutott az agyadon, hogy megölöm? Azt hittem, hogy valami vicc, aha, és nevetőgörcsöt kaptam. Nem tudtam, hogy mit cselekedjünk, tehát azt hittem, hogy tényleg valamilyen poén ez az egész. Hát aztán végignéztem, és valóban az autómnak az első rácsa az lent lógott a földön, a másik hölgy közölte, hogy hát akkor keressünk valami szerelőt, és akkor segítségemre lesz. De akkor elismerték, tehát akkor nem nagyon mentegetőztek. Elismerték. Nem volt szimpatikus az autó. De a féliskola azt követően erről beszélt, és tényleg azóta is vicc kategória, és kérdezi a portás, hogy ugye másik utcában parkoltam, kérdezi a következő szívő. Kicsit szendvicsbe rakták az autódat. De hogy egyszerre ketten is, tehát egy tükör, meg az eleje a kocsinak. Igen. Úgyhogy és fizettek mind a ketten? Volt. Igen, fizettek mind a ketten. Az egyiknek a férjehez hazamentünk, és ő autószerelő, és mondta, hogy ő vállalja az elejének a javítását, a másikat pedig egy karosszéria rakatos rakta vissza, úgyhogy külön-külön, de megoldódott. Hát akkor mázlid volt tulajdonképpen. Hát mázlim volt, csak maga a helyzet az annyira vicces, hogy igazából érgelődni se volt, hogy mondjam, lehetőségem, mert az, hogy egy időben egyszerre ketten... Na, igen, ez az érdekes. Mondták, még ott kiabáltál volna, hogy... Igen, hogy ritkán veszik elő az autót, ugye a szülőértekezlet az a szintén, amikor el kell jönni a gyereknek a szülőjére, és igazából emiatt ugye nincs gyakorlatuk, nagyon sok autópark az iskola előtt, úgyhogy valószínűleg ez okozta. Igen, ez nem is egy reflex, hogy mindig kicsit arrébb próbálok megállni. Csak soha nincs hely, vagy például hipereknél, ha az ember megáll, kicsit tényleg mindig arrébb állsz, és mire kimész, általában állnak ketten melletted, amit a Jani is mond. És oda gyűlnek. Valahogy oda gyűlnek, igen. Helga, köszi, hogy elmondtad. Nagyon szívesen. Ciao. A Helga a szerencsésebbek közé tartozik, mert neki megvan az elkövető. Igen, ugye? Igen. Tehát ez még a jó. Furcsa, hogy erről beszéltek pont most a keleti felüljáró alatt, tolatott rá egy parkoló autóra egy lila Seat Ibiza. Na most, ha ő hal minket, akkor legalább reméljük, hogy hagy betétlapot. Múltkor barátom A6-os Audi-ja mellé beállt egy Suzuki-sta, kiszállt a barátom, ennyit mondott, parkolj másik helyre, vagy letépem a kocsi ajtóda. Na, hát az Audi sztereotípiáknak adott még egy löketet, igen. Szélvédőn hagyott cetli, a nevem Peti, sajnos neki mentem a kocsidnak, páran észrevették, és most azt hiszik, hogy az adataimat írom le neked, bocs Peti. Klasszik, ez ment sokáig a Facebookon, igen. Ez szállóige, de helyes a történet. Azt mondja, nem jó dolog, de inkább az autódat húzzák meg, mint a nődet. Ez valószínűleg saját élmény. Parkoltam, mire visszamentem, a két baloldali ajtóm végig volt húzva, senki nem látott semmit, se papírt nem hagytak.
Még a két ajtó végig volt húzva, az kulcsot csinálták inkább. Nem, az nem autó volt, az megfogták és végighúzták. Hát, ahogy itt az előbb hallgattam, a két parkoló anyukát, szerintem ő közülük az egyik nyugodtan lehetett, tehát ő észre nem vette volna szerintem a... Mi ez a fura? Mi ez? Hallgassam? Megszűnt, jó van. És az a típus, aki hiperparkolóban úgy áll mellét, hogy nem tudsz kiszállni, nem húzza meg az autódat, azt mondjátok meg, hogy miért is te mész az autódhoz, és azt látod hasonló egyébként, amikor 100 üres hely van, hogy van 40 darab üres hely. És a csomagtartók ezt, és ebben másznod. Tudod, a hülye mire gondol, hogy ő ki tudott szállni. De abban már nem gondolt bele, hogy mellette áll egy autó mondjuk jobbról, nála nem utazott senki, tehát neki az anyósülése nem kellett kiszállni, de annak az autónak van egy sofőrje, akinek viszont be kéne szállni, de nem tud. Ő nyugodtan kiszáll, de nem foglalkozik azzal, hogy te már nem tudsz kiszállni az ő autója miatt. Azt miért csinálják? Azért, mert én csak egy percre szaladok be kenyérért. Tudod? Érted? Percre beszaladok kenyérért. Nem, a tiédél az vagy azt, hogy angol autó biztos jobb kormányom. Igen. Tudod, mit csinálok ilyenkor? Mindig kinyitom az anyósülést, és átmászom az anyósülésen. Tehát klasszik sztori, nyitod az anyósülést, közben elmormolsz egy halk imád, hogy miért nem rohadsz meg, de tényleg, és szépen átmászol, ugye, és bemászol a saját autódba. Nem tudsz mit csinálni. Hogy azoknak is szíves hagynék egy cetit, hogy te azt miért csinálod. Frissen fényezett Cabrio BMW karácsonykor Tesco parkoló, bementem vásárolni, mire kijöttem a bal elejétől az ajtóig meghúzva. Azt hittem szívgörcsöt kapott, a férjem őrjöngött, mikor meglátta, hogy sunyi módon ott hagyták. Tehát, hogy ott sem volt papír. Itt is csak a ráállásra egy mondat, hogy itt is üzenném annak, aki a parkoló sor mellett szokott megállni, ugye, Laci? Neked is. Mit csinálna? Hát semmi, odaáll és nem tudsz beszállni. Jaj, mert nem tudsz beállni, persze. Két sorba állunk, és akkor ő kitalálja, hogy így fél takarásba áll meg, érted? De pont annyira megy rá a kocsira, hogy nem bírod kinyitni az ajtót, és akkor te bemászol a másik oldalon, az én kis testemet átgyűröm a sebességváltót, és hazamegyek. Igen, nem nagyon tudsz mit csinálni. Bükkfürdői szállodában dolgoztam, munka után a fehér autóm oldala teljesen be volt nyomva, és ott piros volt, kálámból lettem. Még aznap kinyomoztam, egy munkatársam a golflabda szedő autóval ment neki. Ott kitől kérsz betétlapot? A szállodától? Szállodától, igen. Megtaláltam valahol a golfpályán, részegen a kocsiban. Ő éppen aludt, tagadta. Utólag láttam a videó felvételt, lendületből háromszor beletolatott a kocsiba. Úristen! Szerintem ott valamiért haragudott, nem? Nem találta az előre menetelt. Ezt Julcsa küldte nekük. Azért nagyon jó kis szálloda egyébként, egy baromi nagy golfpálya van mellett, és kis golfautókkal tudsz rohangálni a golfozon. Tényleg jó kis szálloda. A parkolóban álló autómhoz érve látom, lökhárító meghúzva, az ablaktörlő alatt a betétlap kitöltve, a baleset okához ezt írta, a rutin hiány. Ennyire korre. Ezt Áron küldte nekünk. Hát igen. De ez jó egyébként, amikor így beírod. Mitől fél az ember? Miért nem adja meg? Hát azért, mert a kötelező biztosításod más kategóriába fog esni jövőre, és te többet fogsz fizetni. De ezért sokkal nem egyébként. Tehát, hogy ilyen 500 meg 1000 forintot ugrik. Tehát egyébként nem sok. És éves szinten, vagy nem tudom, negyed évre egy ezressel több. De ugye azért nem adják meg általában, hogy nehogy többet kelljen fizetni. Hogy ne emelkedjen. Ne emelkedjen. Igen. Szerintem még csak nem is ez. Lusta, fél, konfliktusmentes, rá. Inkább tojik rá. Sokan szerintem bele se gondolnak. Ám akkor az enyémre is rányították. Ja, és akkor egy-egy. És akkor most így egy-egy. Kár, hogy nem annak húzta meg az autóját, aki csinálta véletlenül. Igen. Van még egy nagyon jó, hogy hívjuk már föl, 7:26-kor jött, a saját anyja törte össze. A szenzáció. Amikor az anyád összetör, nem? És hagyod betét lapot, vajon? Hát múltkor én is összetörtem a babysitterünk autóját. Neki találtam. Miért nem aludt a gyerek, amikor hazamentél? Miért fizetünk? Bosszújét kiállt. Nem, mindig megáll a ház előtt, és én általában kitolatok a házból, és egyszerűen elfelejtettem, és lendületesen jöttem. De ők tényleg felháborít, hogy hozzátok megy, és előttetek nem, áll meg. Most kikérem most magamnak. Nem, az egyébként furam, most azt nem tudom, hogy elmondtam-e neki, vagy mosszoltam el magam. Azt szállt. És akkor nem elmondtam neki. És akkor vettem észre, mondom, nagy a baj. Áthajtottál rajta? Nem, összetörtem átsó lámpáját. Itt nem volt domb. Összetörtem átsó lámpáját, és mondtam neki, nem, figyelj, ezt én intéztem, mondom, akkor. Akkor így is marad. Mondom, akkor. Vegyél egy lámpát, szigorúan bontóból, újat nem veszünk. És te cseréled ki? Nem, kicseréltet teljesen cakumpak. Megnyomtad az offroad gomot, aztán... Na jó.
Akkor elmegyünk egy picit hírezni, aztán még vissza hívjuk azt a hallgatót, aki a saját anyjával veszekedett. Jó, ez egy helyes történet. Meghallgatjuk, hogy mit mond. Nagyon sok SMS jön egyébként, hogy kivel mi történt. Van, akit összetörtek, van, aki végignézte, hogy ott hagyják, van, aki szemtanúja volt annak, hogy összetörik, majd a sofőr egyébként elmegy, nem tudták fölírni a rendszámot, a rendőrség nyilván ilyenkor tehetetlen. Nagyon kemény történetek vannak, úgyhogy mindjárt jövünk még az SMS-ekkel. Ákos elmondja a legfrissebb híreket. Ha valaki szeretne Óven bácsival játszani, akkor írjon nekünk SMS-t, mi pedig jövünk Ákos után. 3:48 múlt. Gyerekek, én ma nem tudom megmondani, mennyi nem, az idő. Csak lassan 40 éves vagyok, és nem tudom megmondani, hogy mennyi az idő. Ugye? Hogy azért ezek szomorú. Köszönöm, szomorú. Nem is tudom, pillanatok. 3:48 lesz. 3 perc múlva. Most az a 3 perc, meg még 3, az 6. Most 6 perc ide-oda, nehogy már számít. Ez csak valaki a frászt hozok itt, igen. Ugye arról beszélgetünk, hogy milyen, amikor belé tolatnak, vagy te beletolatsz valakibe, és hagynak betétlapot, nem hagynak betétlapot. Mindenkinek van szörnyű története erről, kimész és látod a saját autódat összetörve, úgy, hogy keresed még egy ideig, reménykedsz benne, hogy hát, ha van betétlap, és aztán rájössz, hogy nem, a szemét nem tett oda. Itt van velünk Márti. Hello, Márti, jó reggelt! Szia, sziasztok! Szia. Hello! Na, veled mi történt? Fú, hát ez nagyon égő volt. Én egy kocsmába dolgoztam, ami előtt állt 3 pad. Ugye beálltam a parkolóba, nagy lendülettel ki is tolattam, de viszont ott volt közelbe a pad, és megfúztam ugye a hátsó ajtómot. Hát ugye megállni nem mertem megnézni, hát láttam, hogy megingott a pad is, megyek tovább, hát nem fogok beégni ott a vendégek előtt, megyek tovább, megállok egy félre első helyen, hát látom, ez meg van húzva. Hát mondom, jó van. Most mit mondjak otthon, nem mondtam semmit, takargattam az autómat hetekig. Nem merted elmondani a saját férjednek, tényleg? Ne, hogyan mondjam el, hát tök égő. Aztán így álltam, úgy álltam, én mostam le, így parkoltam, úgy parkoltam, menjük le a Balatonra fürödni. De ez a lemosás az, hogy mindig ő minden vasárnap lemos, és mondod, hadd csak! Nem, fogtad a bőrét! Persze, tudod, lekitámasztottam a bringát, ilyenek ne látszódjon, érted? Hát lementünk a Balatonra, végeztünk ezt a szandolással, ugye, vegyünk ki a parkolóba, mondom Balázsnak, nézd már, valaki meghúzta az autóm. Aztán, mit nézegettük. De hát ugye olyan alacsonyan volt, hogy mi lehetett ez? Mondom, szerintem biciklis. Biztos valami biciklis, ahogy tekert neki, mert szóval a mai napig abban vagyunk, hogy... És nem tűnt fel neki, hogy a meghúzás már rozsdás volt? Nem, olyan, a mai, higgyétek el, a mai napig nem tudja, hogy az a pattól van. Hát, illetve mostanáig. Így van. A hallgatom. Most szerencsére nincs egy jellegzetes hangod, nem fogja felismerni egyetlen is. Nem, nagyon most... mély hangom van, nem ismeri fel. De most nem hallgat minket, vagy dolgozik? Nem, dolgozik, nem hallgat rádiót. Nem hallgat rádiót, dolgozik. Aha. Így van. De mi lett volna, megmondod? Mit csinált volna? Semmi, tehát maximum kirögött volna. Napi szinten vezetek, nem volt még, hála Isten, semmi ilyesmi, hogy nehogy már ezzel égjek be, hogy meghúzatom a padot, ahol 9 éve dolgozom. Ez valóban kellemetlen egyébként, és kise szálltál, inkább úgy csináltál a vendégek előtt, mintha nem vetted volna észre, tovább mentél. És ugye, a legnyomorultam. Senki nem szólt, hogy megmozdult a pacsor. Senki. Senki. Vagy észre se vették, vagy nem akartak. Ez egy kocsmában kiszólt volna. Biztos így szokta minden nap. Persze. Hát persze, a pult fele néznek, nem kifele ablakon. És megcsináltatátok már? Még nem. Azóta úgy van az autó, tényleg? Így van, igen. Ez így lesz eladva. Hát egyébként ez egy rossz megoldás. Ügyes voltam, igen. De egyébként jól vezet? Egyébként jól vezetek, igen. Még ezek után ez kevésbé hiszi el az ember, de... De mindenki hibázhat, hát azért mindenkinek van ilyen. Hát... Így van, de jól vezetek komolyan, nem volt még semmi probléma. Na jó van. Köszi Márti, hogy elmondta. Ciao. Hát én is köszönöm. Hello. Hello, ciao. Hello. De jó a kérdés feltevés is. De ettől eltekintve jól vezet? Ettől eltekintve igen. A kis kocsmásos balesetektől? Igen. Attól eltekintve? Ja. Attól eltekintve jó. Balesetektől? Attól eltekintve jó. Egyébként jól vezetek, igen. Sose volt. Aréna Plaza Plastik Tiza két gyereke kirúgja az ajtót a két oldalon álló kocsikra 10 cm-es horpadás. Rákérdezek, gigabuta arc, majd megkérdezik. Megérkezik Hulk, a kigyúrt apuka, vagy Hulk, ugye a kigyúrt apuka, aki helyretez, és nagy gázzal elhúznak. Tanú nincs, károm van, ez a pláza trend. Így a Gaben. És hát nyilván nagyon nem is tudsz dumálni, ugye, hogyha tényleg Hulkos volt a csávó, akkor...
Igen, nekem mikor beletolattak a teherautómba, az volt az indok, nem szoktak mögém állni. Aha. Aztán rendőrt hívtunk, csak úgy ismerte el a dolgot, viszont a rendőrnek szerzett egy jó napot, ezt Zoli küldte nekünk. Csak azt mondtad, hogy csak olyanok írjanak, akinek már meghúzták az autóját? Mert hogy azért, azon csodálkozom, hogy ember nincs, aki jelentkezett volna. Hogy ő megcsinálta más autóját. Igen, én ott hagytam, vagy én ott szoktam hagyni, béna vagyok, már többször előfordult, hogy, és mindig ott hagyom a számomat. Pedig ahol gyerek van, és mondjuk nincsen gyerekzár, mert már nagyobb acska, ott azért előfordul. Csomó ember észre se veszi, tehát van ez, aki úgy parkol, hogy ütközik, előütközik, aztán hátul ütközik, megint előütközik hát, és akkor érzi magát biztonságban, ha mindig koppan elől. Elkezd tolatni, koppan hátul. Tehát koppanástól koppanásig megy. Nagyon sok ilyet látok, és ő úgy áll ki, hogy kicsit előrébb tolja az előtt állt, és kicsit hátrébb tolja a hátsó autót. És neki az okoz biztonságot. Nem áll meg 3 centire. Az a tolató hangra tart, tudod. Az ütközik. Előre, busz, hátra, busz, ugye? Általában idősebbek csinálják ezt előszeretettel. Végignézed, nem nagyon tudsz mit csinálni. De mondjuk így mindig úgy szállunk ki a kocsiból, hogy mondom virágnak, hogy várj majd én! Tehát, hogy gyorsan kiszállok, becsukom, és kinyitom neki úgy, hogy nehogy véletlenül ez legyen ez a lendületesen kiszállok, fiatalon vagyok, még előttem az élet. És ide leveri az ajtótokat, igen. Bevásárló központ még garázsban a kitolatásnál női sofőr a mellette parkoló autót első sárhányótól a hátsó 4 elemig végighúzta, a kijárat felé hajtott, aztán nem hittem el, hogy nem áll meg, utána szaladva sorompónál elkaptam. Rákérdezte, miért hagyta ott az autót, a legnagyobb döbbenettel az arcán, nem is értette, miről van szó, ugyanis nem érzékelte a dolgot. Én mindig felírom a mellettem parkoló autó rendszámát, vagy lefényképezem. Van ilyen. Az egy kicsit betegnek kell lenni, nem? De ha mondjuk egy órára, fényképezed az igen, autót. De ha egy órára ott hagyod a kocsit, lefotózod az elején, az elmegy mondjuk 5 perc múlva, és beáll egy következő, aki 15 perc múlva elmegy, és ő húzza meg, akkor te a lefotózott kocsist fogod zaklatni azon, hogy meghúzta a kocsidat, nem? Jogos. És azóta lehet, hogy nagyon paranoiásnak kell, hogy lefotózz mindig az autót, aki melletted áll. Tehát azért azt szerintem picit túlzás. Friss oksival beletolattam egy csaj autójába, meghívtam egy kávéra. Egy éve boldog párkapcsolatban élünk. Az apja a mai napig nem csíp. Összetöröd a kocsinkat, meghúzod a lányunkat. És még a lányomat is elveszed. Vártam a barátomat, álltam az útpatkán, fiatal csaj, bal visszapillantó recs. Utána mentem megállt, annyit mondott, azt hittem kavics. Marci. Marci voltam. Szolnokon sétáltak haverom, ékszemtanúi lettek egy parkolás közbeni meghúzásnak, odaszaladtak és elkezdtek siránkozni és szídni a sofort, hogy összetörte az autójukat. Addig-addig, hogy az öregasszony elkísért, hogy egy ATM-ig és kifizettették vele a kárt. Az autó nem a haveromé volt. Na ez viszont aljas. Értitek, hogy miről igen, van szó, hogy összetört egy más autóját és kifizettették a mamával a kárt. Oda mész, gyorsan, ledilleled, készpénz, óriási. Én 3 autót húztam meg, eddig mindig ott hagytam az egyik haragosom telefonszámát. Lari, szép. Igen. Na jól van, köszönjük szépen az SMS-eket. Hát igen. Nem is gondolta ez a tegnapi BKV busz sofőr, hogy milyen témát ad nekünk, nem? Mert hogy őt is meghúzás miatt rendelték vissza. Most viszont játszunk, itt van már is a játékosunk. Nem gond, ha nem vágod a párologtató bináris nyelvét. De ha jó a füled, kitalálhatod, mit dúdolnak a buckalakok vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a Párafarm csalogányai. Halló, jó reggel! Szia, sziasztok! Rami vagyok. Hello, Robi! Robi. Rami. Ja, Rami. Azért. Hát, de én csodálkoztam is, hogy milyen érdekes hangol van Robi. Megnyúlt az arcom egy pillanatra. Igen. Mondom, Robi, ha akarod, én szólítom a királylánynak. Tehát, hogy ezen nem múlik. De akkor Rami, én süket vagyok már, igen. Honnan hívtál minket? Szelestéről. Szombathely mellett. Szombathely mellett, igen. És a Ramona, üldöznek a kis Ramona miatt? Hogy Ramona mondják neked, hogy nem az a másik, vagy ilyen, nem nagyon kevernek. Nem, csak egyedül én vagyok, úgyhogy... Egyedül te vagy. Uh-huh. És mindegy. Aha. Mivel foglalkozol, Ramona? Igazából ez egy optikai cég, szemüvegeket szerelünk össze, úgyhogy igazából ezzel foglalkozunk itt. Röviden ennyi. Hogy a szárát mondjuk rászerelitek a keretre, és akkor kész? Van-e a festészet, ott ugye festik a szemüveget, és ugye mi vagyunk, akik ugye szereljük össze ugye a szárakat. Citromsárgát csináltok? Fú, megmondom, hogy én szerelem összeöket, úgyhogy nem tudom, de miért kéne citromsárgát csináljuk, vagy mi? Hogy a citromsárga szemüveg keret. Az most azt akarok beszerezni. Egy citromsárga. Hordjásokat, Feri. Nem neked veszem. Nem neked. Kihitett el veled. Egy nagyon jó cít. Én magam láttam egyet egy tévében. Igen, nézel Fashion TV-t, vagy mind? Nem, az mi?
Ja, akkor Muzsika TV volt. A Sláger TV. Azért ne higgyel mindent, amit ott látsz. Azért mondom, hogy azért ott, amit felvesznek, azért annak nem kell elhinned mindent. Nagyon jó lesz, irigykedni fogsz, hogy nem vagy szemüveges. De nem csináltok citromsárgát, Rami, akkor. Nem. Szerintem nem. Jó, van, ki van ott mellette, mert nagyon csöndesen. Ja, én kijöttem, de amúgy többen vagyunk, vagy hát van segítség, csak ugye nem akarok ott lenni a rádió mellett, mert hogy akkor ugye nem hallom annyira, úgyhogy de vagyunk sokan, úgyhogy van segítség. Na, akkor rutinos vagy, eljöttél a rádiótól. Jó, van, mutatjuk, mit csinál Óven bácsi Berőnéni. Még egy hogyha első generációs fénykarddal megy a küzdelem. Ez még a nagyon régi Star Wars. Még az őskorszak a Tatooine. Igen, a lovakkor. Ez egy csúnya párba Jóve bácsi és Beru néni között. Na figyelj, mutatjuk, mit énekelnek. Oké. Okay. Ja, ez ismerős. Aha. Még egyszer kérhetnék? Hogy nem, mutatjuk. Jaj! Beleléptél valamibe? Igen. Még egyszer lejátszátok, Lissi. Mutatjuk. Ez az Oroszlán királynak a száma, nem? Munkatársam tudja, akkor mondja. Oroszlán király! Ő a Simba! Őt küldjétek ki. Szó. Már aki az oroszlán királyt kiabált. Azonos kultúrgör, fogalmazunk így. Munkatársam, mond egyet akkor. Egyet, kettő lesz belőle. Na? Lion sleeps tonight. Jó van! Lion bombolatos. Jó! Nem merted kimondani, hallottam, inkább a munkatársadra bíztad. Ja, nem, nekem így nem ugrott be a címe, de ismerős volt. Az oroszlán király dala, az is jó volt. Jó volt, így van, csak semmi köze nincs hozzám, de abszolút jó volt. Na, Ramona, hát sikerült megfejteni, nem volt egy erős megfejtés. De jó volt igazából, sokan vagytok, és így volt, aki okos volt. Ez valaki tudta, így, nem? Erre gondoltam én is. Ajándék csomót küldünk. Igazából ő hívott, vagy ő is nektek SMS-t, csak én vettem át a telefont, úgyhogy... Te voltál a bátor? Igen. Mondhatjuk így is. Oké, okay, Rami, küldjük nektek az ajándékcsomagot, jó? Köszi szépen. Minden benne van, nem vettünk ki semmit, nem sokára megkapjátok, aztán osztozkodhattok. Jó? Jó, köszi szépen, szép napot nektek, sziasztok. Szia. Szia, Rami. Hello, ciao. Na. Iszak még egy kávé. Hát gyerekek, megfejtettek. Persze. Ez a lényeg. Nem? A csapat, látod? Ami melléd ülnek, amit mondtál, hogy az étteremben, meg itt is az működött, a csapat. Az evolúció? Szellem, igen. A csapat szellem. Az. Igen. Benne volt ez az oroszlán királyban? Nem. Nem volt benne? Szerintem nem volt. Na, benne. Akkor azt is elfogadhattuk volna, mint megoldás. Felfogoztad saját magad? 5 perc, pontosan 8 óra, jön Ákos a legfrissebb hírekkel, várunk közlekedési híreket, mert elég sok helyen Budapesten nagy a káosz, írjátok meg, hogy hol, mit láttok, ki mit tapasztal, mi pedig jövünk Ákos híre után. 8 óra múlt pontosan 9 perccel, szép reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk, és folytatjuk az utolsó napunkat, mert hogy utána egy darabig nem vagyunk, lesznek legjobb pillanatok. Best of-val készültünk, de egy ideig mi nem vagyunk, úgyhogy majd húsvét utáni kedden leszünk újra. Addig a legjobb pillanatainkat hallhatjátok, vagy hát mi úgy gondoltuk, mi szerettük, aztán majd ti eldöntitek, hogy ez valóban így van-e. Frissen, illatosan, meglocsolva jövünk majd vissza. Az biztos, annyi az, hogy meglocsolnak minket. Úgy meglocsolnak minket, mint az állat, igen. Húsvét. Most milyen korán van húsvét? Ezt már tegnap megbeszéltük. De nagyon, tényleg. Nagyon. Idén nagyon hamar. De mindig máskor van. Mindig. De most tényleg mindig máskor van. Húsvét hétfő mindig máskor. Nem a hétfő, hanem a húsvéti dátum. Tehát van, amikor április 14, van, amikor április 6, van, amikor április 20, nagyon késő jön ki, tehát a húsvét maga az máskor van mindig. A hétfő az persze állandó nyilván, de nem ugyanolyan, mint hogy december 24, hanem hogy változik. Nem tudtad? Elbizonytalanítottalak, most látom rajta, hogy most darásfészekbe nyúltál, ugye elhallgattál, visszavonulod, fújtál egy pillanat alatt. Gyerekek, tele vagyunk közlekedési hírekkel. Azt mondja, hogy M7-es Budapest felől Fehérvár irányában a Váli pihenőig sűrű forgalom, hatóságmentes Velencén
atipitája kapható. Fabandita küldte nekünk. Van szuper, szuper trafipaxunk, egy szuper leventénk, de jó nekünk, magyaroknak írja egy hallgató. Béla Király út áll, mint a szög, 17 per 100 méter, Fábiás Norbi küldte. A Kútvölgyi út és a György-Aladár utca kereszteződésében a 155-ös busz balesetezett egy személyautóval. A személyautó nem adta meg az elsőbséget, ott is dugó van. Aztán a 4-es úton a 178-as kilométernél mérnek, Pécsen a Mohácsi út végén a körforgalomban 50 rekesz kóla a földön, mindenki kerüljön. Ráró küldte nekünk. M3-as bevezető átlagsebesség 5 km per óra, szép napot KP. Kocsanásos baleset az Egér úton, Budaörs felé a régi 7-es útnál. Ezt Kvezó küldte nekünk, valamint az M1-es Pest felé a 36-os kőnél olajos kanna a felező sávon. Ezt pedig Kimi írta. Kérdezzetek, ha most olvastam, hogy Taylor Swift, a Grammy-díjas énekesnő, megvásárolt két doménnevet, mert hogy júniustól ezek elérhetőek lesznek, és ő előrelátó volt. Ezek a taylorswift.porn és a taylorswift.adult webcímek. Aha. És arra gondoltam, hogy, hogy szerintem meg kéne vennünk a Rákóczi Ferenc.adult. doméncímet, illetve a Sebestyén Balázs.porn is. Nem? Hát nehogy valaki lecsapjon rá. Egyébként ez igaz. Tök jó tette a hölgy is. De segítsetek, mert én ezt most abszolút nem értem. Azt tudom ki ő. De miért veszem meg egy Taylor Swift nem? Hát igen, mert nem, csak hogy azért feltöltetnek oda mindenféle olyan képeket, meg olyan fotókat, amiket mondjuk róla készítenek, ilyen kamu képeket, amikkel mondjuk adott esetben valakivel, mint egy tevével szeretkezik, vagy ilyesmi, vagy esetleg férfiakkal, ami egy picit így hétköznapi, igen. És akkor onnantól kezdve el lehet adni mondjuk az ő nevével ezeket az oldalakat. Meg valaki fölveszi ezt a művésznevet, pornóvilágban ez gyakori, hallottam, nem láttam ilyet oldalakon, és akkor elindítja ezt az oldalt, és az neki bizony, ugye aha. Nem biztos. Na azt, hogy... azt el tudom képzelni, igen, hogy egy hozzá hasonlító pornó színésznő ezen a néven fut, és ő azért megcsinálja ezt az oldalt. Így van, nagyon várjuk ezt már, hogy nézd, Taylor Swift, ez egy jó nő, én nem ismerem, nem rossz, szeretem. Nem hallgatom. De... Nem rossz egyébként, egy hihetetlenül népszerű, és abban a pillanatban mondjuk, hogyha van egy ilyen oldalad, és bárki rákeres mondjuk a Taylor Swift névre, utána nyom egy entert, akkor földobhatja például ezt az oldalt elsőként. Tehát gyakorlatilag ez is egyfajta kattintás, meg like gyűjtésre is alkalmas tevékenység. Arról megmondom nem beszélve, hogy generálhatnak sok csúnya kamuképet is. Aha, na most mutatja a Zsül nekem, hogy ki ő. Ő a Taylor Swift. Aha. Aha. Ő szőke? Ezek szerint hülye kérdés most. Nem tudom, mert az egy fekete férfi az ős telefon. Igen, hihetetlen ez az Alcatel Vanta Cheesy, hogy ez mi, miket tud Zsül neked, de elképesztő. És ő egy énekesnő, gondolom. Igen, ugye? Mikrofon van a kezében. Mi is játszunk, tudom, hogy szokott néha Taylor Swift, vagy hát nem néha sűrűn nálunk szólni. És ő erotikus filmekben játszott már? Nem, és nem is szeretne játszani. De nem egy jó nő. Hát ízlésük is pofonok. De azért rákattintanál egy ilyen pornós oldalra, ahol ő van. Pont azért, mert egy énekesnő. Rá. Uh-huh. És akkor már az neki elég. Meg hát nyilván a népszerűség üzemeltetőnek. És akkor én félek, hogy róla megjelenik egy ilyen oldal, és ezért levédettem azt az oldalt, hogy bizony. Nehogy majd valaki álnéven fölrakjan rólam egy olyan fotót, ami egyébként nem én vagyok. Így van. Nem, nincs valami racionálisabb magyarázat, hogy miért vettem meg ezt az oldalt. Ah, hogy mégis félek, pornózni hogy valaki akar. Kamúzik, és azért föl, igen, ez elképzelhető, hogy ezért vesz meg egy oldalt. Simánszki. Hogy tetszett mondani? Ez egy jó duma, ezt fölírom, ez Simánszki. A Simánszki. Jó, ez a én egy picit félek tőle, hogy lesz majd egy ilyen valásevestjépont adult. Á, gyerekek, ami oda felkerül, hát nézzétek, nyugodtan. Tehát, hogy én is szívesen fogok rá. Van akinek erre $2500? Tehát, hogy se nem félek-e többen. Ráadásul, ami felkerül, egy hozzám hasonló pornósztár, mondjuk ott Sebestyén Balázs néven brutálisan jó nőket kap el, hát még reklámozom is ezt az oldalt. Tehát meg ez ettől. Ettől abszolút nem félek igazából. De milyen előrelátó akkor ez a Taylor Swift? Hát akkor ezt megcsinálta volna Britney Spears, meg Liza Minnelli, meg mindenki. Nagyon sokat csinálták ezt annak idején, ugye pénzt is próbáltak meg belőle valahogy összehozni, hogy felvásároltak olyan, mit tudom én, világszerte ismert brendeknek a nevét, pontosabban a nével kapcsolatos egyértelmű doménneveket, és utána persze az a világcég, mit tudom én, egy... bármit lehetne, mint a műszaki cikkeket forgalmazó világcégről van szó, vagy mondjuk hanglemez kiadóról, tőlük kellett, hogy megvásárolja. Nem kevés pénzért. Uh-huh. Az jó ötlet. Folyamatosan hívnak az ismerőseim. Írja nekünk az a hallgató, akivel az előbb beszéltünk, és megkérdeztük, hogy nem baj-e, hogy ő ezt most itt élőadásban elmondja.
Márti, aki a saját autóját húzta meg. Nem hiszem el, 9 év után kell lebuknom. Hát Márti, mi szóltunk. Mi mondtuk, hogy le fogsz bukni. Picit jellegzetes volt a hangod, ha még nem mondták. Tehát élőadásban te elmondod, hogy összetörted a saját kocsidat, 9 évig hazudtál a férjednek, majd nem félsz attól, hogy te lebuksz. Hát ez nagyon fura. Ha azt akartad volna, hogy ez ne derüljön ki, akkor nem minket kellett volna hívnod, hanem a Music FM-et, őket kevesebben hallgatja. Na várja, megkérdezzük, hogy most mit szólt a férjehez. Ez mi Zsül? Zsül szívhangja. Zsül nem ismeri a pultot. Figyelj, most nem meri majd fölvenni a telefon. Nem, már pont a férjével beszél. Ezt sosem értettem, hogy valakinek van egy titka, és elmondja élő rádióadásban. 9 évig hazudtam a férjemnek. De nem mondjátok el senkinek. De nem mondom el senkinek. Á, a férjem úgy se hallgat. Hello, Balázs! Köszönjük. Balázs, hello! Mi a bal? Ja, sziasztok! Figyelj ide! Elég visszhangja volt, nem kell még ezt überelni. Figyelj, te most tényleg arra gondoltál, hogy elmondasz egy sztorit, amit 9 évig nem mondtál el senkinek, hogy te törted össze a saját kocsidat. Ezt nálunk helyesen bevallod, Márti. Majd arra gondolsz, hogy ez senkinek nem tűnik fel a te rokoni ismeretségi körödből? Hát, ezek szerint feltűnt. Hív a bátyám is, mondja, most aztán felhívom, mondom nekem, ne őítsél meg, tudom, hogy önálló nincs rádió, nem hallja, de azt hiszem, nem fogom megúszni. Hát ezt ez már gáz. Nem. Figyelj, jobb előállni a farmával és elmondani, hogy 9 éve hazudtál a párodnak, és te törted össze a saját autódat, illetve, hogy nem merted neki ezt a dolgot elmondani. Mert, hogy én szerint... még hiszekben, komolyan mondom, még hiszekben. Már miben? De... Hogy nem hát jut el hozzá? Hogy nem. Így van, így van. Te bátor. Mit? Azt hát mondta a Feri, hogy bátor vagy. Hát hogy nem hiszem. Bátor vagyok. Ahogy hiszel benne. Ráadásul, ha tudnátok, hol dolgozom, még több emberrel találkozom, ez több gáz volt. Figyelj, hallod, mondd el, hogy hol dolgozom. Nem lesz belőle senkinek. Figyelj, nem hallgat minket tehetem. Senki, nyugodtan elmondhatod, hol dolgozom. Na, akkor súg meg. Tehetem. Akkor csak súgj meg. Nem tehetem. Ha, többiek nem hallják. Nem tehetem. Várj, szólunk a többieknek, hogy ne figyeljenek. Most ne figyeljetek. Na, most senki ne figyeljen. Hol dolgozom? Igen, itt dolgozom. Igen? Hol? Mit csinálsz? Nem mondhatom el. Fura, összetört az autóját, és nem mondta, hogy... Várjál, hogy most mi a Ferivel kimegyünk, csak Balázs marad. Minden, így van, most mindenki nézi az autókat, ki lehet az. Igen. Na jó, írjál majd, hogy mit mondott a férjed, mert szerintem egy óra múlva már tudni fogja. Jó? Írni fogok, de nem fogja tudni, én hiszek benne. Persze, nyilván nem. Hát ráadásul zsarolható is vagy ezzel, mert a kisebb készpénz összegért senki nem fogja elmondani ezt a férjednek. Köszi, Márti, vigyázz magadra. Én köszönöm, sziasztok. Milyen Márti, ezt még nem mondtad. Köszönöm, sziasztok. Hello. Ciao. Azt hittem bedől neki, és elmondjam. Na, ugye, hogy mire gondolsz, ha elmondod élőadás, hogy 9 évig hazudtál? Egy országos kereskedelmi rádió reggeli műsorában. Nagyon, nagyon szeretem a mi hallgatóinkat, igen. Én megveszem azt a domént. Nem fogsz örülni, Balázs. Csak egy szót fűzök hozzá. Homó. Hajrá, hát azt hiszem, egy követőtök már van. Figyelni fogom a saját oldalamat, milyen dolgok kerülnek, és ígérem, nem fogok perelni. Tehát jöjjön bárni, nagyon nincs félnivaló. Aha, na majd. Majd lesz. Majd jössz be, amikor megy egy reggel, ha fél, nem fogjátok elélni. Balázs-Sebestyén.g. Nem, annyira nem örülök. Miért? Nem nő kell vagy rajta? Na menj, bicsi. Hát ettől nagyon nem félek. Na, egy nagy dráma van most a királyi családnál, és ez nekünk jó téma indító lehet, ugyanis... Tessék? Itthon. Nem itthon nem tud a királyi családról. Viszont Katalin hercegné kitiltotta a saját családját, a szülésről, és bizony, hát Károly elkezdett reklamálni, hogy soha, de soha a büdös életben nem láthatja az unokáját, mert hogy ugye, hát kitiltotta a családot a szülésről, most várják az újabb gyermeket, megtiltotta a szülőknek, a testvéreknek, hogy meglátogassák őt, amikor a második gyermekét megszülte, és nem nézhették meg a kis herceget, amíg Vilmos nem látja. És Károly kiborult ezen. Hát Károly bácsi egy kicsit túl gondolta ezt a történetet. Tehát nem arról van szó, hogy ő nem láthatja az unokáját, csak nem ő láthatta elsőnek. Vagy neki az volt a baj, hogy nem lett bent a szülésnél, és nem kamerázhat. Nem ő hagyja el a köldögzsinort. Ezen ő kicsit kiborult, igen, mert hogy az ő unokája is egyébként, és ő ezt nem láthatja. Károly azért egy elég morgós ember, ugye?
Tehát őről azért nincs túl jó kép. Nem, azt, hogy nem mehetek be a menyemnek a szülésére. Hát most komolyan. Mert azt mondta egyébként, hogy az első szülésnél ott volt Katalin családja. Uh-huh. Viszont őt nem engedték oda az unokához. Tehát, hogy most ő jön? Elvileg, igen, elvileg most rajtuk lenne a sor. Aha, tehát nem az a baja, hogy hát lázad az nem öreg. Láthatja, hanem hogy hol áll a sorban. Tehát az a legnagyobb problémája, hogy a menyének a családja előbb láthatja azt a kölköt, mint... Már bocsánat, elnézést. Kirei sajtról beszélsz te. Mint ő, aha. Április 20-ára van most kiírva Katalin, és Károly szóvá tette, hogy nincs olyan, hogy mindig az ő ellenfele, Katalin szülei érnek oda. Ők láthatják először a gyereket, ők gondozzák a gyereket, a kis herceget, ők találkozhatnak vele, míg ők egyébként az ő drága Kamillájával nem láthatják, aha, vagy nem láthatták sokáig az elsőszülöttet, és most nekik járna az első látás joga. Hát ő Károlyra, uh-huh, én sem bízom. Milyen fura ez, hogy az egyik királyi család is ugyanúgy történik, mint átlagosan minden második magyar családban. Mert nálunk is így van, hogyha hát, ha mert ők az átlagos az magyar családban ez így történik, hogy... De hogy micsoda? Hogy igen, hogy mondjuk félték egy picit, mondjuk a te anyukád, mondjuk a feleségednek az anyukája, abban a tekintetben, hogy ki a fontosabb a családon belül. Tehát ez rangsor, hogy ki látja először az unokát, tehát két nagymama közül az a nyerőbb nagymama, aki előbb látta. És ha jön a második gyerek, akkor annak kell látni előbb, aki az elsőt másodikként látta. Figyelj, hogyha a második gyereket láthatják előbb, akkor sem fogják már soha elfelejteni, hogy az elsőt nem ők láthatták először. Jó, de ilyen számtalan van egyébként, tehát ez nem csak a gyerekszülésnél van, gondoljatok bele, hogy hány házasság végződött úgy, hogy de az én anyám még többet adtak a lakodalomba. Akkor mondod a következőt. Amikor a házat építettük, az én apám minden nap itt volt. És a tiéd? Az ennyi megfizette a kőműveseket. Az nem ugyanaz. De nem. Szóval ez annyira tipikus az összes ilyen összeveszés. Mondjuk gyerek sztorinál én annyira nem értem, de mindegy. De miért csinálnak ebből presztízs kérdést? A nagyszülők azért sokszor ilyenek, nem? Hogyha a mama előbb odaér, akkor te is oda akarsz élni. Ha a lányodnak az anyja látta a gyereket, akkor te is meg akarod nézni a gyereket. Tehát ez tipikus, amit Károly csinál, az egy tipikus nagyszülői magatartás, ugye? A féltékenykedés, a nagyítóval való szemrevételezés, hogy mit csinál a másik szülő, te is oda akarsz érni. Kíváncsi vagyok most egyébként mi lesz, mert állítólag most Katalin senkinek nem engedi meg. Tehát most még a saját családjának se. Még az orvosoknak se. Egyedül lesz bent. Férjének se. És ő saját magát megcsászározza, igen. Szóval azt mondta, hogy ez mindig egy nagy neuralgikus pont, amikor hogy az esküvőbe én annyit adtam bele, a te anyádék nem adtak semmit. Igen. Én hoztam egy turmixgépet, te nem hoztál semmit, igen, vagy a te szüleid nem adtak semmit. Mi fizettük a hidegtálakat, mi meg a zenekart hoztuk. Jó, de a zenekarszal, és a hidegtálak. És egyébként meg szerintem tök jogos. Már mire gondolsz? A felháborodás. Hogy az mi van, egy születés, egy új szülött megtekintési sorrendet kéne felállítani? Igen, már Feri már előre meg van sértődve, hogy majd a férjének a szülei fogják előbb. Igen. Igen, nálunk vidéken ennek sora van, érted? Ez papírra kell vetni, hogy ki mennyit adott bele, és akkor nincs ez a dumálás. Tehát például a házasságnál is, de ugyanez van a gyerekszületésnél is. Nálunk úgy volt, hogy a Pannát először anyósomék látták, Somát pedig az anyukám. És utána anyukámnak még pluszt kellett adni, mert ő csak a második gyereket látta először. És akkor vezetitek? Persze. Hogy Panna első pillantás, Soma első pillantás, igen, kire nézett, és ahhoz képest egy fél szamár, egy fél ökör. Hát egy feletem, mert az eldől az olban. Szamarat a pesére. Hát a fél szamár, ami a francok kérdezik. Nálatok megeszik a szamarat is. Megzabáltok ott mindent arra felé. Nincs semmi baj, nagyon finom tud lenni, csak amíg viszont nem esszük meg, addig dolgoztatjuk. A pörköltre nincs ráírva. Addig viszont dolgoztatjuk, tehát négy lábú legyen. És ez nagy könyv. Minden gyereknek van könyve az életben, és akkor az szépen töltögeted. És az a jó, hogy ezek mindig a bármilyen családi ebéd jön utána, mindig előjönnek. Anyuka. Így van. Már nézem is. Persze. Azt nem értem, hogy egyébként ilyenkor Károly miért nem veszi kezébe a saját irányítását, megy be a kórházba, és veszi ki Katalin anyjának kezéből a gyereket, és azt mondja, hogy ez a gyerek az enyém is. Vagy mész akkor el Katalinékhoz, és amikor ugye Károly nem csak az bánt, vagy nem csak az jegyezte meg, hogy ő nem láthatja az unokáját a születésnél, hanem hogy Katalin anya átvette az irányítást a családban. Uh-huh. És hogy sokkal többet van az unokájával, ő intéz mindent, átvette az irányítást, most főz, takarít, amíg ő nem csinált semmit. Hát Károlynak oda kéne menni. És azt mondja, hogy én egy főrag vagyok, én a Windsor-háznak a tagja vagyok, maga kicsoda. Azt járjon már meg a menet. De Károly tud például főzni az unokájának tejberist? Nem, de főzetni nagyon ügyesen. Az igaz, és van lesz a vízet. De
figyelj, egyébként ott valami nagyon nagy feszültség van, mert ott közben az Erzsébet, ugye a nagy-nagy Erzsébet, ő pedig ugye folyamatosan kritizálja Katalin. Tehát ott szerintem a szülők nagyon nem bírják egymást. Mert ugye ott az van, hogy közben pedig az Erzsébet mondja, hogy milyen rondán öltözik a Katalin, meg nem hercegnéhez méltón, meg olyan slampos sokszor, meg áthágja a szabályokat, ugye az etikettet. Olcsó ruhákat vesz fel. Olcsó ruhát vesz fel, arról frizurája milyen. Tehát ott senki internetről nem... vásárol. Hát igen, senki mert, nem szeret senkit. Mert az a baj az anyakirálynőnek, hogy azokat a ruhákat, amiket ő hord, már csak múzeumokból lehet megvásárolni. Jó, és nagyon drága. Múltkor Katalin megvakarta az orrát kesztyűben például, és fő volt háborodva. Fehér kesztyűben? Nem, feketében. És zöld. Nem úgy. Viszketett gondol szegénynek a nózia, és így megvakarta, és ez teljesen kész volt a jézőn. Milyen lehet ez ennél egy királyi vacsora? Azért azon gondolkozom. Tehát ott ül Katalin, feszülős. Ott ül Vilmos, ott ül az egyik gyerek, ott ül Katalin, aki terhes. A szalvétába. Ott ül Károly, ott ül Erzsébet, illetve ott ül Katalin anyukája, apukája, akik ugye hát nem nemesi családból nem származnak, ugye? Így van. És gondold el, az egész milyen modoros, milyen viselkedős lehet, és ezt egyébként Katalin és Katalin szülei hogy utálhatják, hogy ott tényleg megvan a sorrend, hogy ott mindent be kell tartani, hogy ott van ez a nagyon gonosz kinézetű Erzsébet. Szerintem... Azzal a halat szoktuk. Szerintem ő egy gonosz kinézetű nagymama. Tehát egy ilyen nagymamára én sose bíznám a gyerekemet. Tehát ha a Viki anya lenne az Erzsébet, soha a büdös életben nem adnám neki a gyereket, hogy kettesben maradjon vele, mert tuti, hogy abban a nőben van némi gonoszság. Még egy pohár vörösbolt, de most a boros pohárba. Tételezzük föl, tessék, hogy mondjuk nálunk vacsoráznak Katalinék, vagy mondjuk nálatok, ti vagytok, Katalin, te vagy Virág, te vagy Virág apukája, ugye Mónika az anyuka, és megérkezik hozzátok Károly, Nagy Erzsébet. Meg tudom erősíteni. Megérkezik hozzátok Kamilla. Tehát ugye a nemesi család megérkezik a pornéphez, mert ugye hát Katalin is ugye tulajdonképpen nem nemesi származású. Ez is sokáig baj volt a királyi házban. Ott van a kis löncskonzervetek, ti azt kibontjátok. Milyen löncskonzervetek? Tehát éppen bontott ki a tofu konzervet, a konzervet megérkezik Erzsébet, leültetett Károlyt. Böske! Igen, böske! Károly bácsi, ne arom, jó, de egyszerre csak egy adagot tudunk megmelegíteni a mikróban, de szerintem nem fog kiülni. Akkor úgy csinálom, vagy akkor Károly bácsinak egy kicsit rövidebbre rakom, Erzsébetnek meg egy kicsit hosszabbra, jó? És akkor kb. Ugyanaz lesz a hőmérséklet, mire mindannyian el tudunk kezdeni enni, jó? Na, lenni lelázd a fejedet, már mindenki tiszta nyál. Ott ül Erzsébet, igen, és próbálja megenni a félig felbontott biosert és májkrémet, ami egyébként nem sert és májkrém. Tisztán növény eredetű. Tisztán növény eredetű. De nálatok azért lenne nem feszültség. Kell félni a tofutól, kínaitól van. Market Central. Aztán elmosogatunk magunk után kartyumát. Igen, aztán mindenki elmosogatott. Szólnál Erzsébetnek, hogy egyáltalán, ha nem baj, hogy leszi az abroszt, mert látok, egy műanyag abroszt van, el lehet törölni rongyal, nem tehát, hogy nem egy damaszt abroszt tesztek föl, egy csipke abroszt, érted, hogy nem érteni. Miki, megy már az asztalról, nem látod, hogy zavarja a főrangokat? Igen, a kutya néha két lábrával fölkapaszkodna az asztalra, és levenne egy csontot, ami megmaradt. Tehát, hogy körülbelül így tudom elképzelni ezt az ebédet is. Ez Katalinék egyébként... Fújják le a hongyákat, nem érlek. Már megszoktunk, nem bánjuk őket. Fújásra mindig elmennek. Milyen szörnyű lehet egyébként, nem? Hogy állandóan meg kell felelni. Állandóan meg kell felelned, igen. Ezt már Diana is baromira utálta, ugye. Azért gyerekek, ha oda házasodsz be, akkor ezt tudni kell. Uh-huh. Tehát, hogy akkor igen, be kell tartani az etikettet. De gondold el, hogy Erzsébet neked kezdeni. Megmondja, hogy milyen hosszú legyen a szoknyád, meg, hát hogy milyen hajad legyen, hogy viselkedjél. Hát azt inkább nem mondja meg, hogy milyen haja. De a baj van a Katalin hajával, ugye? Tehát, hogy folyamatosan beleszólnak abba, hogy te egyébként mit vegyél föl, milyen hajad legyen, azért, mert a vénszipírtyónak te nem tetszel. Nem a vénszipírtyó. A vénszipírtyó ránézésre is full gonosz. Mindjárt cserélek egy De nem olyan gyerekek, minden angol. Én bármikor meglátom az Erzsébetet, én arra gondolok, hogy te se vinnéd el a Benit az állatkertbe. Biztos, nem, hogy a Méri Poppins jut róla az eszembe. Erzsinén csak egy vattacukrot. Nem eszel vattacukrot, most megyünk, megnézzük a tevéket. Ugye? Biztos vagyok benne, hogy ilyen. Nem? Te odaadnád a gyerekedet Erzsébetnek? Na persze. Hát igen? De az, hogy a Katalinnak szólnak, hogy milyen hosszú szoknyát kell venni, ez nem az Erzsébetnek a lövése, az a királyi viselkedési kódex, az etiket leírja. Nem lehet egy hercegnyé. Az a baj, hogy a Katinak jó lába van. Na, jó lába van, most már nem mutogathatja, érted? Mutogatta eddig, vegyél elő régi képeket az iskolai tablóról, nézed ott a lábát, most már nem lehet ha ilyen görbe lába lenne, mint a Kánhegy-Rumen igének, érted? Át lehet
lehetne lőni közt egy lasztit, akkor persze mutogathat. De nézd meg a képeket, nézd meg Erzsébetet, nézd meg Károlyt, és nézd meg Kamillát. Három ilyen mogorva, mufurt, ilyen kicsit ilyen savanyú, ilyen fura, gonosznak látszó ember. És nézd meg Katalin, nézd meg a Pippa Middleton. Nézd meg a nagyszüleim, meg világbirodalom. Nézd meg az őszüleim. Helyes, hétköznapi, ilyen teljesen normális átlagpolgárok. Na most, amikor egy ilyen helyes család elmegy egy ilyen gonosz családdal, egy piknikezni hétvégére, gondold el, hogy ott mi történik. De nem, hát a Károly arca előtted van. Előttem van. Hát az ember még nem nevetett egy jó ízút. Kamilla előtted van, akivel egyébként Diana-t is csalta. Hát az is maga a vasorúbában. És ott a főgonosz. Hát, Károly nem nevethet. De miért nem nevethet? Nevethet, amikor a Balkán-szigeteket visszafoglalták az argentinok, akkor nagyon nagy. Igen, de azt is csak otthon nevetett. És nézd meg Katalint, egy mosolygós, egy életvidám, egy cuki, egy helyes csaj. Nézd meg a tesóját, egy jófenekű, csinos, bevállalós. Eszembe jut róla Pippa. Márhogy Pippa. Pippa Middleton. Nézd meg a szüleit, helyesek, mosolyognak, mindig vidámak. Felnek itt a savanyú szőlő Erzsébet mellé, hát nagyon, megnézzék egy ilyen csapatépítő tréninget, ahogy Károly bácsi zsákba fut mondjuk. Családi összehozó buli. Tehát egy ilyen családi összehozó buli. Jó fejnek tartanád őket? Na akkor viszont igen. Ha lenne zsákba futás? Nem, mert szerintem ez történik. Tehát ott ül három ember a vacsoránál, aki baromira viselkedik, és ott ül az őszinte család, akik viszont nagyokat nevetnek, kézzel lesznek, mosolyognak. Jó, és akkor jól érzik magukat. Hátra kötjük a kezét, és akkor indul a csakszája, a nyolcsír pudingevő esze. 3-2-1. Erzsébet, ő az első, aztán Kamilla, és végül Károly. Utána pedig... És ott az a másik is, az ja, Verszi Herceg. De miért? Azért, mert te Verszi Herceg vagy, vagy Erzsébet kérlek, azért ilyen baromi komolynak kell lenned. Nem tudsz néha egy kicsit mosolyogni, ne. Kedves lenni, húzd meg a kis ujjam. Csak az asztalnál játszunk. Hát nem szeretnél egy ilyen pillanatot, hogy Katalin szülei odaszólnak Erzsébetnek. Szkúzi, mama. Nem nevetnél? Figyelj, én annyira forma bont... És most, kezdkitörés. De honnan tudjátok egyébként, hogyha nincs ott a kamera, akkor hogy viselkednek? Tehát lehet, hogy Yorkshire pudding dobáló verseny van egyébként, ha nem mutatják őket. Én biztos vagyok. Óriás bulik van. Valószínűleg azt tudom elképzelni, hogy Erzsébetet betekerik tépőzárral és célba dobják. Hát ezt így azért nagyon el tudom képzelni, ők egy ennyire lazák. Erzsi mama, megint ön a kiválasztott. Forduljon bele ebbe a tépőzárba. 3-2. És beledobják. Szóval ezt azért kevésbé tudom róluk elképzelni. Nem, hanem... Kéne egy kicsit a királyi családon lazítani, tényleg. Nem? De. Csinálhatnának, mit tudom, jó kis vetélekedők, hogy mondjuk a Windsori kastélynek egy hosszú folyosóján, hogy mit tudom, az anya királynőnek, hogyha a két könyökére, meg a két térdére ráraknának egy-két középkori sisakot, felöntenék ultrás vízzel, utána pedig meglengetnék, és mint a bobot végigcsúsztatnák. Nem? Nem mondd, hogy nem néznéd végig szívesen, hogy Vilmos Katalin ördögszekérben, Kamilla pedig Károlyjal. Ördögszekér verseny a Windsori kastélyban, és gurulnak iszonyatosan. És a komornyikok megelőzékenyen nyitnák az ajtókat egyiket a másik után, és meghajolnának. Új köridő, Erzsébet, új köridő! Megdöntötte a csúcsot, ez a beszél. Nem, most komolyan mondom, a bal után rajtszélgyőzelmet aratott. Figyelj, Ákos hírei alatt megmutatom nektek a két családot, én direkt megnéztem őket, egyszerűen harapni lehet a különbséget, harapni lehet. De hát más is nyilván a neveltetés, más a rang, persze más hagyományokat őriznek, tehát sosem. De hogy egyiken állnak ilyen izét, ilyen karotnyelve, hogy hívják be egyenruhákba, mindenféle ilyen izékkel, ilyen függönyrojtos vállapokkal, a másikon pedig izével ilyen litres giniszes üvegekkel, piros kockás arca, félig letozgatjával. Persze, igen, Katalin. Nem fogjátok elhinni, mekkora különbség a két család közt. Na, drága hallgatók, írjátok nekünk meg akkor azt SMS-ben, hogy meséljétek el nekünk, hogy a családokban milyen nézeteltérések vannak család és család között. Tehát ugye van a fiú és a lány, akik összehasonlítottak. Bezzeg a te szüleid, mert a te anyád, közben a te apád nem adott bele az esküvőbe, mert a te apád ezt mondta, mert az én anyám ilyen. Tehát milyen nagy ellentétek vannak leginkább az anyós, após és a nagyszülők között. Jó, most nem arra gondolunk, ha ti férként mondjuk nem szeretitek az anyósotokat, hanem amikor családon belüli, hát hogy is mondjam, ellenállás van, vagy veszekedés van. Ami előjön egy vacsorán, családi rivalizálások, ki mennyit adott az esküvőbe, a karácsonyba, nász ajándékba, a te apádék nem adtak bele semmit, az én anyám pénzéből mentünk el utazni. Tehát mik a visszatérő sérelmek hosszú-hosszú évek után? Minden karácsonykor kiderül le. Igen. Ami egy nagy-nagy családi ebéden mindig kiderül. Jó, ezt írjátok meg nekünk, SMS számú 06-745-0000, jövünk Ákos hírei után. 3-9 van pontosan, szép reggelt kívánunk mindenkinek.
Károlyról, Kamilláról, a király családról beszélgettünk. Tesszük hozzá azon gyengébb idegzetű hallgatóink kedvéért, akik majd nyílt levelet írnak esetleg, hogy mi már a király családon viccelődünk, hogy humorizáltunk. Uh-huh. Mert látjuk a nyílt levelekből, hogy ma már azért nagyon semmi nem lehet. Na hát egyébként... de hogy humorizálsz, érted azt? Igen, nehogy aztán mi is nyílt levelet kapjunk, hogy jaj, már megint mit csinálnak ezek a reggeli műsorok. Szóval, ugye arról beszéltünk, hogy milyen nagy ellentétek vannak családon belül, ugyanis Károly nyilatkozott most éppen, hogy nem láthatja az unokáját, egyébként is elege van Katalin anyjából, a mama intézkedik, a mama átvette az irányítást, Károly nem lehetett ott a szülésen, mamát szívesen kivonná a forgalomból az angol titkosszolgálattal, mert hogy nem mehetett be ugye a szülésre. Az esküvőt is mi vicszorok fizettünk. Igen. Hát van miből. Van miből, igen. Egyébként Katalinék se csórók, tehát hogy ők is egy jó módú család, csak nem nyilván nem arról a vonalról azért egészen. Hát, tehát, mert hogy... nincsenek ilyen szörmekucsmás alakjaik a kertben, tehát Igen. Na mindegy, szóval, hogy Károly herceg és felesége Kamilla ezt nehezményezik, hogy egész egyszerűen nem láthatják. Pedig egyébként szerintem tök egyértelmű, hogyha a nő szül, akkor inkább a nőnek az anyja megy be. Aha, és ha férfi szül. Ez végül is igen. Jött, tehát ti vagytok a rezonőrök, feldobtam a labdát, tessék leütni. Ha férfi szül, tehát én mindig földobok valamit, ti mindig lecsapjátok. Ha nő szül ez a helyzet, mi történik, a férfi szül? A csoda. Ez a veszély. Akkor szerintem az urológusa megy be hozzá. És egy tévéstáb, igen. De nem így van. Tehát, hogy szülés után mindig a nőnek a saját anyjára van inkább szüksége. Tehát én értem, hogy Katalin miért engedte be inkább az anyját. Hát ott fekszel, felvágtak alsat, kiszolgáltatott. De miért nem a férjének az apját? Miért nem a férje? Ja, igen. Az nehezebben megmagyarázható. Nem vagy kisminkelve, rosszul érzed magad, nem vagy szép, nyűgös vagy. Ott a nő anyjának van inkább helye, ha már valaki bemegy, nem? Ezt nyilván a fiús anyák egy kicsit nehezebben élik meg, de szerintem szülés után a nő anyjának kell ott lenni. Jó, a szülésnél oké. Okay. Semmi. Jó, és a többi? Tehát hát utána már az egységes megosztás. Nyilván az már egy fiús anyának rosszul esik, vagy rosszul esett joggal, ha mondjuk keveset láthatja az unokáját. Na, arról beszélgettünk, vagy arra kértünk benneteket, hogy írjátok meg nekünk, hogy milyen nagy ellentétek vannak családotokon belül, amik ugye hosszú évekre vezethetők vissza, és néha egy-egy nagy, ez az engedjük össze a családot, és legyen egy boldog ebéd jelleggel, mégse lesz annyira boldog az ebéd, mert hogy ilyenkor ezek a sérelmek ugye ezért csak előkerülnek. A te apád, az én esküvőm, te mennyit adtál bele. Gyönyörű, békés, szent este. Mi fizettük? Indul. Mi fizettük, nem ti fizettétek, és hát hasonló. Ebből hát van hattól negyed hétig mindig szép. Az apósom, na figyeld, elindultak az SMS áradatok, most aztán mindenki kiírja magából. Az apósom egy bogzsákot és egy kesztyűt vett a fiamnak karácsonyra. Tavasszal elvitte, hogy rossz. Nem is értem, hogy lehet egy bogzsák rossz. Mikor egyszer véletlenül meglátogattuk, a kertben püfölte félmeztelen. Azért. Hát tesztelte. Azért az milyen. Tehát a saját fiadnak végignézett, hogy az apósod vesz. Ugye? Bejáratta. Igen. Munkanélküliek lettünk, az anyós beállított 2 kiló liszttel, 6 tojással, 2 liter orrallyal, 3 hónap után. Az anyám segített egyébként mindenben, mert csak a számlákra volt pénzünk. 2 lányunk van, iskola kaja, soha nem segít, de ő a mintaanya. Mindenkinek azt mondja, hogy mennyi mindent ad, csak mi nem látjuk. Aha. Egyke vagyok, segítsen az én anyám, aki nyugdíjas, mondja ő. Hát ez nem szép, amikor ugye a mamák így fújnak egymással. Azt mondja, hogy amiatt is nagy volt a felháborodás, hogy az én szüleim hamarabb foghatták meg a kislányunkat, mint az a vén szipírtyó. Hát azért, benned is van egy kicsi, ami táplálja ezt a tüzet. Pontosan, a vén szipírtyó. Pontosan ilyen SMS-ekre számítottunk, igen. Van egy hallgatónk is, itt a vonalban. Marian, hello Marian, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt! Na, nálatok kiharagszik kire? Hát nálunk nem volt harag, csak az én drága papa, apósom annyira hártis volt, és minden fillére annyira odafigyelt, konkrétan, hogy az esküvő után a videófelvételt lassítva visszanézte. Ne! Lehalkítod a rádiót közben? Bocsánat, csak a rádiót egy pillanatra halkíts le, léci. Köszi. Megvan. Hogy végignézte a videót? Igen, végignézte a videót lassítva, a mennyasszony táncot, hogy konkrétan ki mennyit adott. Óriási. Nem mondott komolyan, és mindig megállított a pillanat megállítása, hogy igen, amikor ki lehetett venni, hogy mennyi volt az az összeg, 5000, 10000, 20000, akkor ő azt felírta egy papírlapra, és utána odahívott minket, hogy nézzétek meg,
a mi családunkból ennyi jött össze, a ti családotokból ennyi jött össze, ez konkrétan ennyi, és ebből ennyi volt a kiadás, de úgy, hogy ő egy fillért nem rakott hozzá. Plusz-minusz 30 ezer, itt ott remegett a kép, amikor megállított. Drapos volt a szalag. Figyelj, és ezt szóvá tetted neki, vagy elmondtad? Vagy amikor hát, ő ilyen megjegyzéseket ezt te jelzett, hogy azért ez nem teljesen így van, vagy ráhagyod, nem akarsz konfliktust. Mert itt ugye mindig az a nagy kérdés, hogy az ember belemegy, vagy a családi béke érdekében inkább úgy csinál, mintha nem hallaná, és elsimítja a dolgot. Hát nem. Én már akkor nevettem, mert ez már csak hab volt a tortán. Aha, nem egy egyszerű természet egyébként? Igen. Nagyon nehéz volt, nagyon. Mindenre. A villanykapcsolót, a vízóraállást fölírta, hogy ki mennyi vizet fogyaszt. Hát. Akkurátus ember. És a vacsorán készült felvételt emlészte végig az esküvő vacsorán? Három töltelék, négy töltelék. Jó, ők a kettővel többet. A vacsorát nem, de azt ellenőrizte, hogy mennyi maradt meg, mert ugye nekünk az esküvő után becsomagolták, ami megmaradt, és el lehetett vinni, de azt is leellenőrizte, hogy kinek mennyit adtunk, hány szelet torta, mennyi fogyott, hány szelet rántott húst, tehát amit ellenőrizni tudott, azt ő leellenőrizte. Papa nem egyszerű. Nem. Azért, amikor egy karácsonykor számolja a diós beiglit, nem, hogy ki mennyi szeletet, vagy ki hány szeletet evett meg, azért az nagyon kemény. Nagyon finom a diós beigli, papa, megkóstolja? Három. Nem, köszönöm kicsit. Hogy esne ki a kezedből, négy. Igen. Borzasztó. Ez már csak hab volt a tortán, és mondtam, hogy na jó, ezt én már nem bírom. Tehát. Hát ezt nem csodálom. Marian, köszi, hogy elmondtad. Nagyon szívesen, szép napot nektek. Hello, ciao. Anno a Lagzinkon az én részemről 25-en voltunk, az asszony részéről 120-an. Az anyós felezni akarta a költségeket, és zokon vette, hogy apám beintett. Bosszúból megpróbálta elszámoltatni azt a dióbelet, amit velem szedetett össze a szomszéd kertjéből. Meg annyi piát, amennyitől az utolsó két éves gyerek is az asztal alá itta volna magát. Esélyt össze neki, nem volt sok közös karácsony. Írja Csaba. Na, csodálkoztok, hogy nem házasodom. Hát látom. Ugye, hogy azért lehet, hogy óvatosnak kell lenni. Ilyen nemes bosszút, nehogy átél, mint a dióbelet felszámol. Nálunk minden karácsonyi család vitába torkolik, előjönnek a család különböző világnézete a vacsora közben, évfére már mindenki kiabál mindenkivel. Nagymamám az igazságosztó pedig kétségbeesve hordja a beiglit a tálcán a két család között, hogy béke legyen. Kávézós Rita küldte nekünk. Húzom már innen nagyba. Így van. Kastad meg a mákost is, rohadt koncs. A mi esküvőnkön az anyósomék nem voltak ott, a Lagziba se adtak semmit, ennek ellenére felhívta apumat és elmondta neki, hogy ő azért tudja, hogy mindenüket el kellett adni, hogy esküvőt csináljanak nekem, ráadásul a menyasszonyi ruhámat megloptam a szalomból. Na, ekkor jöttem rá, hogy a mama nem biztos, hogy százas. Hogy rosszul kezdődik. Igen. Anyámék zsolnai étkészletet adtak nász ajándékba. Anyósom mondta, jó, akkor én hozom a hozzávalót. Étteremben dolgozott, összelopott 6 kanalat. Mind az étterem emblémájával. Nagyon mama azért, mama azért talpra esett, mondjuk meg őszintén, nem? Hó, milyen patinás márka, Hungwest volt el. Hol dolgozik mama? Hát, húztam 10 évet ennél a cégnél. Igen. Nálunk bármilyen összejövetel van, apám ránéz az anyósára, és felhangon ezt kérdezi. Ez még mindig él? De legalább őszinte, nincs kérdés. Mondjuk ez engem szórakoztam. Már bocsánat. Igen, őszinte. Igen. Nálunk már a lakodalomban elkezdődött. Az én családom a baloldali asztalsoron, a volt férjemé a jobb oldalon. Kontakt nulla. Jó buli volt. Fú, az milyen. Nem? Amikor a két család már eleve utálja egymást. A legtöbb esetben a házasság is halálra van ítélve, nem? Tehát ennyire nem működik a dolog, akkor előbb-utóbb, igen. Egy alkalommal a volt nejem a szememre vetette, hogy a gyereket is neki kellett kihordania és megszülnie. Ma sem értem, hogy lehetett volna másképp. Írja nekünk egy hallgató. Mi 9 éve vagyunk együtt a párommal, a két család még nem találkozott. Az miért? Hát nem is béke van. Nem véletlenül. A párom családja kegyetlen sznob. Én meg egy asztalos lánya vagyok. Mi imádjuk egymást azért, ennek ellenére ezt Évi küldte nekünk. Apám fradista, apósom Újpest szurkoló, gondolhatjátok. Azért ott is mi lehet. Nem? Ezt még a levesben a mocskos ott is, de nem, és amikor megisznak, tudod, egy fröccsöt, és már látod, hogy kicsit kezd piros pocsgás lenni az arcuk, és tudod, minden családi rendezvény megvan az a pont, amikor már tudod, hogy percek vannak hátra, és kitör a dolog. Tehát van, ahol hirtelen indul, de általában már, aki jól reagál a két családra, az tudja, hogy na most, még egy pici szikra, és megvan a veszekedés. És akkor töltsél még egy fröccsöt, Palikám. Aha. Rátöltik azt a fröccsöt, és te harmadiként dobod be.
És tudod, hogy... Örökrangadót a múlt héten. Így az út és mi ez? Paraj, célozgat! Nálunk nem lesz esküvő, mert olyan zsugori mindenki. Még én is. De jó, de itt legalább van összhang. A volt apósom, ezt figyelj, kifizettette a benzinpénzt a lagzin, mert ő vitt fotózni minket. Ezt Enci küldte. Azért az is kemény, amikor elkérnek 3000 forintot, mert leviszed a saját lányodat, nem? Ja. Vagy a saját fiadat. Az autó, vagy nem fogyaszt az autó. Igen. Kész. Nincs belőle vitt. Jó, még mielőtt kiszállnátok. 1500-et. Igen. Hát nagyon, nagyon jó SMS-ek vannak. Miután megszült a feleségem, a hazahozatal előtt kértünk 2-3 nap türelmet, hogy jöjjön látogató. Apám párja úgy megsértődött, hogy szakítottak. Ja, hogy nem jöhettek látogatni, igen, azt szokták csinálni, hogy nem engednek egy darabig, hogy ők összeszokjanak, és ezen sértődött meg, ha nem is anyuka. Igen. Az ex-anyósom egy fillért sem adott az esküvőre, de ő volt a legjobban... felkészülve, nem így reagatott, tehát ő volt a legjobban kinyalva, már úgy értem, hogy, felöltözve, igen, plusz, hozott két barátnőt, akik szintén ingyen ettek itt. Hát jöttek a lepattanóra. Hát persze, hát az nincsen baj. Jut is valami salapot. Kicsit csomagoltattak, kicsit táncoltak. Na jól van, hát igen, éreztük, hogy sok konfliktus van azért a családokon belül, főleg ugye a két különböző családnál, vagy a két különböző család között, akkor, igen. Akkor még jó, hogyha tényleg egyáltalán tromfolnak. Tehát, hogy az egyik bedob a lábasba, vagy mennyasszony táncnál egy tízest, másik ezt észreveszi, akkor jó, de bedob 15-öt. Akkor még egy kör, akkor 20-as. Érted? És mert ennek körül az ifjú pár, érted? Akkor óriásit szakítanak rajta. Ez még a jobbik variáció. Igen. Majdnem esküvőjén mondtam, hogy nem eszek több sütit, írja viccesen egy hallgató, mert már hatot erre ettem, erre ugye az előbb említett hallgató faterje odabökte, hogy volt az 8 is, de kiszámolja. De kiszámolja, persze. Nagyon pontosan megtudta volt. Köszönjük szépen az SMS-eket, hármas ugrás, játszunk már is valakivel. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Halló, jó reggel! Halló, jó reggel, sziasztok, Ádám vagyok. Hello, Ádám! Szia! Hello. Na, nálatok hogyan ez a családi konfliktus volt? Vagy van? Hát nem is igazán konfliktus, hanem úgy van, hogy nekem a páromnak a szülei ugye nagyon vidékről származnak, illetve a párom is vidéki, és az én szüleim azt pedig panel 9. emeleten éltek, és szerintem még az én nagyszüleim is ott éltek, és még az ő szüleik is. És hát egyszer csak egy lakásfelújításba kezdtünk, ahol a párom szülei ugye följöttek segíteni. Hát ugye az én apósom ugye egy jó ízesen beszélő, nagyon nagy hangú, hát ez az igazi vidéki ember, és hát ott kezdődtek a problémák, hogy ugye az én szüleim biztosították az ennivalót, ugye az ellátmányt ugye a lakásfelújításra, hát az én szüleim azok vegetáriánosok. Papánál ezt gondolom, hogy nem kiverte a biztosítékot. Hát nem igazából, tehát mondom még ezt, nem igazán konfliktus, ilyen vicces helyzetek voltak, tehát egy rántott gombát kaptunk egy jó nagy adaggal, ugye megette az apósom, és akkor kérdezte, hogy hát ez nagyon finom volt, és akkor mi lesz még. És hát ugye úgy tartottuk fel a kis lakásunkat, és ugye a páromnak a szüleim anyukáméknál aludtak. És hát például az apósom a nyújtózást, azt egy ilyen nagy oroszlánbőgéssel kíséri, ugye, hogy jók jöjjön a pár. Nem utálom, azt tudom, igen. Fú. Na, de most ezt a panel 9-en elengedtem, ugye ezt a nagy oroszlánbőgést, és már a szomszédok kopogtak, illetve hát a vécézési szokások is úgy zajlanak, hogy ugye hát egy jó nagy kiadós vacsora után hát... Papa elment budira? Hát, az a panelban igen, áldás, mert azt még a negyedikén is hallották. Igen, igen, tehát egy fél órán keresztül rocsogott, és... Üvöltözött közben? Minden, minden, hát, nem, és elégedett hangozat az a filmagában. Közel járt az igazsághoz, fütyürészik közben, tehát az apósom fütyürészik. Na most ezt ugye, hát mindenki tudja, ez az egyszer egyes kis vécébe, azért egy nagy rocsantás és fütyürézés közben, utána hát édesanyám felhívott, hogy hát kisfiam, meddig fogjuk még a lakást felújítani. Na akkor ezen túl is jutottunk, utána megfordult az eset, ugye hát a párom szülei hívtak le minket ugye a szüleimmel együtt, ahol is egy meglepetés disznóvágással vártak minket. Na most ezt édesanyám ugye vegetáriánus létére, hát ezt meghallotta. Hát ez a gólya és a róka tudott bosszút álltak, tehát megmutatták nektek, hogy aha, jönnek a vegák, akkor mi levágunk egy disznót, igen, aztán igen, ti meg ilyen haltok. Egy kis hagymásvért komaszra! A gólya morra, aztán el is fogunk el. A gólya visszahívott benneteket, klasszik mese egyébként, igen. Igen, tehát abszolút, tehát ugye ott a nők ugye tisztották ott a húst, meg vágták, meg szeletelték, hát ott anyám már nagyon rosszul lett, a
édesapámat pedig az Apolson bekalauzolta a rotációs kapa traktor világába. Finoman bosszút állt. Abszolút, de nem, jól bírják egymást, és hát búcsúzóul pedig csomagoltak nekik egy kis kolbászt kis hurkával, hogy hát az elemek. Hát, két vegetáriánus emberek milyen kedves ajándék egyébként. Igen, abszolút. Na jó, milyenek a kérdések, Jani? Nagyon könnyű. Könnyűek, jó, mennünk kell. Jó, figyelsz, így szól az első kérdés. Kinek a rezidenciája a budapesti Sándor palota? Hát, köztársasági elnök. Így van. Mehetünk tovább? Persze. Így szól a második kérdés. Milyen nemzetiségű Shakespeare tragédiájának hőse Hamlet? Talán Dán. Az. Hamlet a dán királyfi. És itt a harmadik kérdés, ha szeretnéd, jöhet? Milyen fajta kérdés? Sport. Jaj. Hát, és itt már boomozhatok, ugye, hogyha esetleg igen, igen. Akkor csináljuk, persze. Így szól a harmadik kérdés Morning Show-s óráért. Milyen ország, illetve pontosabban melyik ország csapata ellen játszik legközelebb Európa bajnoki selejtezőt a magyar labdarúgó válogatott? Görögország. Most hátnál. Így van. Oké, megvan az ajándékcsomag. Nem is vettünk, nem is szoktunk kivenni semmit. Elvitted mind a hármat, úgyhogy megvan az óra is. Jó? Nagyon jó. Nagyon szépen köszönöm. Köszi a játékot. Sziasztok, hello. Ciao, köszi. Hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. 9 óra múlt 2 perccel jövünk Ákos híre után. 9 óra múlt 16 perccel szép reggelt kívánunk mindenkinek. Itt vagyunk, és egy ideig nem leszünk aztán, csak azért mondjuk, hogyha holnap valaki Best of-ot hallgat, az gondoljon arra, hogy szóltunk. Egy picit elmegyünk pihenni, de leszünk aztán húsvét után jövünk majd. Ugye húsvét hétfőre esik, fura. Így van, és utána kedden érkezünk, úgyhogy kedden, két hét múlva leszünk újra. Igazából másfél hét hiányzás, csak ugye húsvét hétfő bejött, úgyhogy nem tudunk hétfőn kezdeni, akkor munkaszüneti nap lesz, mint mindenki másnak, úgyhogy kedden leszünk újra. Lesz déjà vu érzés bőven most az elkövetkezendő két hétben. Így van, na nézzük a közlekedési híreket. Vörösvári út, Szőlő utca, sarok... Trafi! Nem, baleset. Ja, bocsánat. Alakul a dugó az Eurocenter felé, az Nándi küldte nekünk. Hatalmas dugó az M3-ason befelé, aki tud, kerüljön, Szilvi. Küldte el nekünk aztán sávszűkítés miatt 3 kilométeres a sor az M0-as végén az M1-es felé. Ezt Ede küldte, aztán mérnek az M1-esen Bécs irányában, a Lébényi lehajtónál a felüljáró alól. Ott is mindenki vigyázzon. Köszönjük szépen. A 4-es úton most állnak ki a Jagellók mérni Szolnoknál, furgonos Tomi küldte nekünk, és a Margit hídon, mint mindig most is lassú a haladás, az egész körút elesett, aki tud, az menjen másfelé. Ott ugye nagy felújítások vannak. Bizony. Hát buszsáv minden. A Lébényi felhajtónál az már egy ilyen, majdnem ilyen telepített kategória, ott mindig áll valami. El tudom képzelni, hogy a rendőrautónak a tetejére fészket raknak a gólyák. Hát az egy állandó. A kúszó növények. Jó. Az egy állandó dolog. Az mindig ott igen. Van. A Csornai, a Lévényi, ugye, mi van még, ami tényleg itt, ez mindig ott vannak. Babakék transporter, az. Fehér, Skoda, az van talán Csornán, vagy a Csornán van a Babakék transporter. A Babakék, igen. Igen. Farád belterületén van a fehér autó. Az is. Azt hiszem, már senki nincs évek óta. Ez egész biztos. Hát, hogy ott laknak. Beköltöztek az elmész mellett, és akkor állőtt egy kis fregoli. Hát a transporterbe el is férsz. Az jó. Abból van ilyen alvós verzió. Az jó. Hát száradnak itt a fregolin a rendőr egyenruhák. Tudod, jobb kész fel egy kis flekkensütő. Ez az amaz. Kis kizével rendőrkutya ásztul, kántor feliratta. Én néha látok még ilyen műrendőrt kiállítva, azt nem értem. Ilyen figyelmeztető jelleggel, hát annak valaki bedől, vagy azért valaki lassít. Ha új vagy a környéken, akkor talán. Egy ez... féllábú rendőr lesz, igen. Ott a bal lábbal szolgálunk is végül. Nem, olyan van, hogy Balatonon például egy éttermet reklámoznak, és akkor kiállítanak egy ilyen kis budgyos szoknyájú műasszonykát, és akkor integet egy ilyen nyíllal, hogy menjél be, mert itt van egy jó csárda, de ezek a papírból készült műrendőrök, ezeket nem tudom, hogy ennek van-e bármiféle visszatartó ereje. Én az ördögnőrökkel is állandóan találkozok az egyik hiperben. Tényleg? Köszönöm, én Nóri, te mit? Vagy csinálok egy selfit valamikor. Jó, fotó. A koncernőkkel szoktuk összefutni. De mi valaki egyébként tényleg megáll ezért, hogy lassít? Vagy messziről látod rossz a szemed, és azt hiszed, rendőr van. Aha, most ki lehet, nem tudom. Texasban már biztos tele van, vagy tele lenne a lyukakkal. Célzó tábla. Ha ne. Az biztos, igen. Na.
Mindig szemben velem ez a busz, ami megfordult a Margit hídon, hát ez szenzációs. Szereted a sztorit. De van egy nagy totális egyébként, egy olvasói fotó Erikától. Én nem tudom, ő vagy a Margit híd fölött lakik, vagy hát az egy házból csinálta, figyelj, gigadugó. De tényleg, tehát, hogy áll a busz középen, mind aki azt mondta, hogy na jó, eddig nem tovább, és buszok mögötte, de nem kevés. És a másik oldalon is, tehát így, és emberek mennek a sineken, a járdán, tehát mint a taxis blokkád egyébként, szegény. És én, úgy, én sajnálom picit. Ő csak, nem, tényleg. Ő jót akart. Ő jót akart. Szót fogadott. Őt visszarendelték, és azt mondta, hogy rendben, akkor ő megfordul. Igaz, hogy a Kressz szabályait figyelmen kívül hagyta, nem illik nagyon a Margit hídon megfordulni, de őt visszaszólították. Nem vitatkozott. Ő tudta, mi a kötelessége. Menni kell, menni kell. Azt mondták, Józsi, gyere vissza, és elindult. Elindult visszafelé, igen. Na, gyerekek! Hát milyen hirdetést lát az ember a napi bulvárlapokban, amit nem tudom, hogy most elhiggyek, vagy nem, mert a cikket nem olvastam el, csak a cikknek a címét, és ezáltal elgondolkoztam azon, hogy mi lenne, ha újítanék egy kicsit húsvétra. Ugye, mert mit csinál az ember húsvétkor jó szülőként? Nyulat vesz a gyereknek, ugye? Igen. Aztán ezt általában nem levágod, visszaviszed. Gyerek kicsit barátkozik, egy hét alatt általában megunja, és ilyenkor szegény nyulakat ugye visszakérik inkább, nem illik levágni. Sőt, elmondják, hogy csak az vegyen nyulat, aki utána hát tud róla gondoskodni. Igen, nem szeretik nagyon, sokan, ha visszaadod. De hát, vagy kidobják, és igen, az se egy szép dolog, tehát vagy végezze, ahogy végeznie kell, vagy adjuk vissza. Így van. Lehet bérelni nyulat. Aki meg tudja különböztetni a nyúlbogyót a francia darazsétól, az is nagyon fontos szempont. Igen, rosszul látó nagymamákhoz már nem szabad. Jaj, aranyom, de kedves vagy, ezt az ajándék hogy nekem rejtettétek ide az ajtóba, mi francia drázsék. Gyerek, megillette a cukormázat, se baj, úgyse bírja már a protkó. Nem szeretem az ételfestéket, jó, így nekem csokisan is kiszereti a pirosat. Na, feltapadt. De hogy állítólagosan tevét lehet venni, hát ez ja, megvagyok. Várj. Húsvétra akar. Megvagyok. Tehát azt akarod mondani, hogy húsvétra szeretnél venni a Beninek egy tevét a nyuszi helyett? Nem függ össze a teve a húsvéttal, csak azt látom, hogy van egy hirdetés egyébként, vegyen tevét X mennyiségű összegért. De a nyuszi se függ össze a tojással, ezt mindenki tudja, hogy a legfurcsább párosítás egyébként. A legfurcsább termékpárosítás. Egyéves barna teve csődör eladó. Szelíd kötőféken vezethető, az ára X 100 000 forint. Így szól a hirdetés. Tök jó. A hirdető nem viccel, vehetsz tevét. De... Hát ez most ez húsvéti ajándékakció, hát, vagy ez egyébként van? Nem, ez egyébként is van, tehát egyébként te vehetsz tevét egészen nyugodtan. Aha. Mit kezdesz, hogy tevét? Minek veszel tevét? Uh-huh. Na, tessék, minek? Hát minek? A karámok. Hát de hogy érted, de lovat azért veszel, hogy lovagoljál. Igen. Vagy mit én? Már válaszoltál is. Tehát, hogy te vegeljél? Így van, ne dromedárt, mert nagyon rossz az ülés. Dromedároljál. Tudod, mert azon az egy púpon. Most elgondolkoztam azon, hogy ide rendelek egy tevét, nincs lószállító, felszállok vele az egyes villamosra, átmegyek a Lágymányos hídon, keresek a másikat. És elindultam. És elindulunk haza a tevével. Hát azért az egy szenzációs dolog lenne, nem? És beállítok otthon egy tevével. Viki nem nagyon tolerálná ezt a dolgot. Nem állatbarát? Hát nem ért. De mekkora öröm? Televe azt furcsálna rá, hogy hallja, hogy jössz haza, vagy nyitod a kaput, és előbb látná meg a te fejedet, mint az autót. Na, ekkorát nőtt ez a Balázs. Igen. És közben lenne benned egy ilyen nagyon fura, ilyen kis izét, ilyen felle mozgás. Nézd már, kabriót vett. Aha, de azt a mindenit. A teve barátságos állat, oda lehet engedni a gyereket? Gyerek szerető? Hát jó, mély a szája, tehát mire elérje. Na, azt honnan tudod. Mit? Volt már benne a kezem. Nyúltál már teve szájba, hát, igen? Egy csomószor etett ugye az ember zócsemegével tevét, hogy vigyázni kell rá, de neki, hál' Istennek, nagyon mozgékony itt a kis pofájának az első része, és nem nagyon tudja megharapni az embert, mert hogy hátul van a foga. És hátul vannak, aha, elég hátul. Viszont köpköd, azt tudom. Uh-huh. Az nem az a láma. Nem, a teve is köpköd. Igen? Igen, nyáladzik és köpköd. De úgy, hogy leköp? Leköpni nem köp. Nem, mindenki. Célba csuláz. Isteni. A teve is. Nem, nem voltál neki szimpatikus. Lehet, hogy még a láma is leköpte. Nem hallottam még, hogy a teve bárkit leköpött volna. Esküszöm. Köp a teve, budapesti állatkert. Saját szememmel láttam, és nem a láma volt, mert meg... Azért a Ferivel nem sétálnék végig ott, tudod, a kifutók mellett. Nem engem, jobban, mondom, téged minden láttam. Állat, téged minden állat a barátságnak. Gyilkos! Nézd, Soma, Gnúk! Nézd, itt a zsiráf! Figyelj, veled minden állat konkurál. Esküszöm! Lehet, hogy gyűlölnek, mert tudják, hogy mi a végük, de akkor is. Egyrészt tudják, hogy minden állatot levágsz. De már fussunk. Igen. Hogy adsz el egy tevét? Egy ideig szükséged van egy tevét?
tevére, majd egyszer csak eladod? Vagy van otthon egy tevéd, és egy reggel fölkelsz, és azt mondod, nem kell nekem már ez a teve. Mit csináltál azzal a tevével? Miért nem kell a teve, ami addig kellett? Ki a fene ad el egy tevét? Megvadult? Ki vesz meg egy tevét egy állatkerten kívül? Mennyire rá is? Újrafutozott téli gumik, egy bogrács ugyanígy teve alatt. Igen, nem? GPS felújítás, motorcsónak, teve 900 ezerért. Tehát vizet tarthatsz benne. Vizet? Hát nem. Tényleg. Vizet és zsírt. Vizet és zsírt tudsz benne tartani. Nagyon jó. Nagyon jó. Télen nem fázik a teve, tehát nem kell neki ólat építeni, vagy házikót. Lelegeli a kertet? Vagy egy helyre kakír, vagy összekakír mindent, és összezavál mindent. Meg lehet tanítani szerintem. Meg tudod tanítani? Persze, ül, fekszik, láthatatlan nyilván. Mire tudsz egy tevét megfogni? Mit csináltál meg itt? Rossz mit teve? Csináltál? Rossz teve. De ne hívod, hogy nem hívod? Le, hogy nem tevének hívod, nem. Mi a neve a tevének? Te most az XY mindegy. Valami jó teve név. De okos állat a teve? Igen. Ugye, hogy mennyi minden nem tudunk a tevé? Okos állat? Honnan tudod? Szerintem? Átmegy a sütőn, nem egy okos. Hát mert nagyon régóta háziasítva van már, ugye, és szerintem ebből kifolyólag. Ezért van az, hogy ugye, nagyon közvetlen az ember meg az állat kapcsolata is. Tehát ez a tegezőből biztos, ez a teve. Ő vajon... Tehát ő csak ve akkor? A persze, ő tulajdonképpen egy ve. Teve, mit csináltál? Ve, gyere már ide. Te, ve. Illatra léci, ve. Te, ve, gyere már ide. Tehát... Ez tényleg nem értem. Tehát volt egy tevéje, majd eladta. Így van. Már nem kell neki? De ez egy csődör, lehet, ugye? Ez egy csődör volt. Mit tud? Nem, csak azért kérdezem, mert... Ja, itt van, teved, barna teved csődör eladó. Mit lehet vele kezdeni? Ezt mondtad. Tehát, hogy használatnak veszed, és nem csak arra kell, hogy a gyerek simogasson, mondjuk viszonylag nehéz simogatni, tehát a lábai tudná simogatni egyelőre a gyerek, de később majd, amikor nő már feléri a hasát is. Rúg a teve? Rúg. Itt van, kérlek szépen, a teve általában szolid, de rúgni és köpni szokott, ha felidegesítik, írja a Wikipédia. Aha, ez a Wikipédia most, és kíváncsi lennék, hogy mikor módosították a szót. Hirtelen belejavította. Azt írja, hogy hallgatok, Krisztián vagyok, én árultam a tevét, de már eladtam, hívjatok. Csörögjünk már rá, hát ha tényleg nem kamuszik, és ő árulta. Hát vagy van neki még egy, és akkor Benének lesz tevé. De nekem én csak bérelném a tevét. De egy teve kanca. Mert a csődört ugye megfejni, hát sokat nem lehet belőle nyerni, de hogy a kancát viszont meg tudod fejni, és lenne otthon teve kanca tej. De jó, ez isteni hangzik egyébként. Hát reggelenként a tálnál, kicsit a gyerek is fejné, kicsit a Viki is fejné, kicsit én is fejné. Igen. De miért, hogyha nincsen tevéje, akkor miért még szóval? Hát tudunk nekünk valami másik állatot tanácsolni helyette. Benének, valami kisebbet. Mert az zavarná egyébként a gyereket, hogy nem tudja megsimogatni a hátát. Ezért sokkal jobb lenne például egy tasmánőr. Alacsonyabban van a hátam. És ő vajon honnan szerezte? Honnan szerzel egy tevét, amit elad? 600 ezerért valahol megvetted és árulod 900 ezerért? Hát rátettél 300 ezerre? Vagy kiloptál egyet a fővárosi állatkertből, senki nem vett észt, és most van egy tevéd? Ezért ritkán hozol be Magyarországra egy tevét, amit aztán értékesíteni tudsz. Szerintem nem. Vagy átjött teve háton? Nem, szerintem cserélte egy örvös tatura. Na jó, de valahogy... Ki volt Egyiptomban és jött vele, megszerette. Észrevette. Fölültette a vizerre, hazahozta. Kicsit elmondták, hogy akkor hát a tevébe van, akkor a hátsó sorba üljön. Hogy? Ez miatt mögötted? Hol? Mondták ezt a beszállásnál. Uram, nem nagy ez a kézi pontja. Istenem. Itt van Krisztián a vonalban. Halló, jó reggelt! Hello, sziasztok, jó reggelt! Tényleg tiéd a teve? Már nem az enyém, de az enyém volt, így van. Eladtad? El. Ne csináld! Kinek? De, Isten bizony. Egy szlovákiai magánvoras kertnek. És honnan volt neked tevéd? Vásároltam ezt a tevét, kérlek szépen. Hallgattam a műsorotokat, tehát nem csak úgy volt a tevém, aztán meguntam és eladtam, hanem én egy állatkertből ez üzleti befektetés volt, vásároltam meg, ugyanis a cégem élő állatszállítással foglalkozik. És ilyenkor képbe kerülnek az állatkertekben felesleges állatok, és hogyha van bennük egy kis üzlet, akkor és jogosultak vagyunk a megvásárlására, akkor ezt megvásároljuk. És akkor megveszed mondjuk 600 ezerért, és eladod 900 ezerért? Tehát jó biznisz a teve? Emelkedik az ára, mint egy jó üvegbornak, hát, hogy minél idősebb? Mivel a nap hallgatja az adásotokat, 899 ezer forintért vettem és meg. És 900 ezerért. Aha. Mindig jobb, mintha kiskorában megvetted volna lóként, és aztán rájöttél, hogy elkezdett púpja nőni, és egyszer csak lett egy tevéd, ugye? Mert én ezt a fejezőt... Ahogy lehet, gyorsabb lett volna. Igen. Igen. Póni csikónak vetted, aztán teve csődör lett belőle, mikor a megnőtt. És ezeket otthon tartod a panelban? Így, nem panelban, de így van. Uh-huh. Ja, ezért is kellett eladni, mert közös képviselő szólt, hogy 8-on már alája a gyűjtés van. Igen, nagyon koszos lett a lift mindig, amikor fölvitted. Hát az a baj, hogy már nem fér be a liftbe. Tehát az a kinőtt a liftet sajnos.
És bármilyen állatot be tud szerezni? Abszolút így van. Várjál, mit van még most raktáron, amit a Balázs meg tud szerezni húsvétra? Húsvétra. Én csak bérelném, nekem nem húsvét. Kell. Húsvétra, csak húsvétra nyuszit tudok adni. Ne, hát ez nem te unalmas. De. Egy struc? Hát de a struc az meg már túl izgalmas. Az a baj, a kisgyereknek az már túl izgalmas. De Feri, Balázs szereti az izgalmas dolgokat. Fekete mamba? Ahhoz, akkor a fekete mamba az elég izgalmas. Esetleg még a nyúlnak van egy változata, a vérnyúl, amit tudni. Nagyon jó. Illetve még szóval egy elektromos rájai. Abszolút, tehát bármit, amit szeretnétek. Csak te járod az állatkerteket, és minden állatkertben megkérdezed, hogy van-e fölösleges állat, és azt megveszed? Hát azért ennyire nem piacos a dolog. Élőállatokat szálltunk állatkerteknek. Most például a következő megbízásunk az a zágrábi állatkertből kell pelikánokat, és nem, hanem a palicsi állatkertbe átszállítani, mert a zágrábi állatkertben már nem tudják tartani őket. Ilyenkor kerülni kapcsolatba ezekkel. Kérdezi egy hallgató, hogy ha külföldről hozod, akkor regisztrációs adót fizetsz a tevére egyébként? Persze, így van, de az a jó, hogy ezek már euró 4-esek. Akkor kevés a regadó. Az a egyébként akkor barát, igen. Illetve a tevénél ugye nem is kellett regadót fizetni, mivel teherhordó állat. Az pedig más kategóriában. Na, pelikán nem jó, nem kell? Pelikán? Aha. Hát nézd, ha megvan a menetlevele, a forgalmia és a törzskönyve, akkor jöhet egyébként. Meg akkor legalább mindig tudod, hogy hol van a gyerek, érted? Beli, oda vissza a pelikán. Szétnyitod a szád, és biztos ott ülben a kis lebernyekben. Egy kis barátságos állat egy tebe? Amíg nem bosszantják fel, addig igen. Tehát ez nevelés kérdése, hogyha sokat van emberek között, sokat foglalkoznak vele, ugyanolyan szelit tud lenni, mint egy ló. Hozzáteszem egyébként, hogy a tevecsődör azért idővel, ugyanúgy, mint a lovaknál a csődör megkeményedik, akkor már tudni kell vele foglalkozni. De a félreértések elkerülése véget, az általában az ilyen állatok nem magánszemélyekhez kerülnek, hanem magánállatkertekbe vagy vadasparkokba. Uh-huh. És amikor megkeményedik, akkor te lelazítod? Igen, masszázsot tudom. Csak a combját. És ez egész teve sztori neked, ha teljesen őszinték vagyunk, akkor nem úgy indult, hogy elmentél egy last minute utazás a Tunéziába, és ott hagytad a feleségedet, kaptál két bőrkabátot, meg egy tevét, valahogy hazahoztad, és innen lettél állatkereskedő. Nagyon csinos feleségem van, és 22 tevét kaptam, érted? De egyébként a sztori stimmel. Na, és abban már csak egy van, amit most adtál el. Igen. Nem volt meleg víz, kérted a panaszkönyvet, és azt mondták, hogy intézzük el inkább csendbe, itt egy teve. Mennyit eszik egy nap? Vagy mit eszik egy teve? Hát attól függ, hogy mennyit adsz neki. De egyébként a normális adagja az 10-15 kg széna, némi nemű abrak, tehát 1-2 kg abrak, őt sem lehet ugyanúgy túlabrakolni, mint a lovat, és ezen kívül lédús takarmánynak sárgarépa, alma. Elég egyszerű. Tehát ugye a sivatagban él, innen, tehát azért elég egyszerű etetni egy tevét, tehát nem túl igényes a sokféleségre a takarmányban. Tehát mindegy, hogy mit adsz neki tulajdonképpen? Hát ennyi túlzással, igen. Aha, jó, nyilván nem a rántott hús, és maradt egy kis, nem tudom, Petres MS krumpli, az arra lehet, hogy egy kicsit ráncolja a szemöldökét, de nem egy igényes állat. Fölülni föl lehet rá, tehát mondjuk kimehetsz vele terepre, vagy így elviheted sétálni? Hát persze, természetesen. Akkor ez egy betört teve volt? Ő még nem volt betört, tehát ő még fiatal tevecsődör volt, ő még csak annyit tudott, hogy kötőféken szépen szeliden sétált. Uh-huh. Ugyanúgy, mint a megint párhuzamot húzva a lovakkal, nem lehet rá felülni még ebben a korban, maximum kisgyerekeket lehet rá felültetni. Ja, tehát aha, felnőttek persze. Nem jönnek rá maximum kisgyerekek. A felnőttből sokkal kevesebb, mint gyerekből. Így van, könnyebb fotolni őket, de nem erre gondoltam, hanem a súlyuk véget. Akkor kis felnőtteket. Persze, tehát értjük, hogy mit mondod, ezt nagy családosok, egy csomó gyerek. Volt, van, de anya meg apa csak egy. Figyelj, nincs valami cuki, egy koalád, csak tényleg húsvétre egy kedves makákód, egy lajhár, valami, ami cuki, és amivel itt tudunk bízni. Tehát tengeri malac, maximum. Az a baj, hogy az állattartás ez felelősséggel jár, nem lehet csak úgy. Sehol egy kajmán vagy egy citromcápa, azért Bali szeretne egyet villantani kúsvétkor. Az a baj, hogy utána meg ezt is megírják az újságok, és nagyon csúnyán lesittelnek minket. Az igaz. De az mekkora lenne? Kimenne Benni, megtakarna a szemét, és azt mondani, hogy kinyitnád, és akkor ott áll egy medence, és ott lenne benne egy pörölj cápa. Húzkáját. Minden megoldható egyébként. Az a baj, hogy Magyarországon a hatóságoknál lassan megy át az engedélyeztetés, tehát a húsvét túl közel van ahhoz, hogy bármilyen állatot tudjunk beszerezni neked a Benninek, ami túl nagy kuriózum és engedélyköteles. De egyébként a teve engedélyköteles? Hát én akarok otthon tartani egy tevét, én megveszem tőled, kijön a hatóság, állat, veszélyes állat. Ha, tehát nem tartható. Nem, hát úgy lehet tartani, de nekem vannak jogszabályi feltételei. Ha szeretnél, a magyarországi engedélyeztetési procedúrát ismerve,
jövő húsvétre simán, az még inkább azt mondom, hogy rázós, de utána húsvétre simán tudunk ilyet intézni. Hm. Az jó, írja valaki, hogy eladó zsiráf két év műszakival érdeklődni ugyanitt. Na jó, szurikáta. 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 A szurikáta megoldható, nem engedélyköteles teljesen. Tehát az lehet otthon, tök jó. Harap a szurikáta? Hogy ilyen, hogy ne, persze. Tehát nagyon aranyos, nagyon cuki, de a kisgyerek benyúlva megharapja. Aha. Annyira cuki állat pedig egyébként. Aha. Így van. Én még mindig azt mondom, tehát húsvétre, a húsvéti nyuszi az is nagy megfontolások után. Há, hogy ne, nyilván persze, csak hűlünk. Mi volt a legkülönlegesebb állat, ami volt nálad? A legkülönlegesebb állat. A saját tulajdonban mi alapvetően szarvasfélékkel és tülkösszarvakkal foglalkozunk, tehát a hazai vadászható vadfajokkal, illetve néhány ilyen egzotikusabb növényevő emlőssel, de szállítani már szállítottunk nagyon sok mindent. A legegzotikusabb az segítkeztünk elefánt szállításban is. De jó. Na, ha legközelebb viszek, akkor pattintsátok már a Balázsék. Ja, egy fél órára megállunk, fut egyet a kertbe, és akkor visszük tovább. De nagyon. Illetve 10 kenyai futó. Akik be szeretek volna kerülni az EU-ba. Igen, a Benedek tévhez, igen. Mindent Krisztián... ellenőrzünk, ami Afrikából jön. Tehát, mint a trójai falló, nem tudnak bejönni velünk afrikai futók. Nagyon jó. Köszi, hogy becsörögtél, jó munkát nektek. Ez is egy érdekes hivatás, nem tudtuk, hogy ilyen is van, vagy hogy valaki ebből él. Köszi, vigyázz magadra, jó munkát nektek. Köszönöm szépen, sziasztok! Ciao, hello. Figyelj, a szurikát az nem lenne rossz. Na, de hallott, hogy harap, hát az úgy de nem viszont... tud megsimogatni, a gyerekkel nem tud megérteni, ne simogassa meg, tudod. Hát értesz meg a szurikátával, egyébként. Hogy ne harapjon. Viszont az a föld alatt él, és akkor le lenne tudva a golfpálya építés is. Na, egy 30 lyukas tudat átul a kert. Igen. Fél 10 múlt pontosan, 6 perccel, jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival. Egy pici reklám, és utána itt vagyunk már is. 3:40 lesz, pontosan 4 perc múlva. Mutatjuk a nap legjobb pillanatait. Kora reggel beszéltünk arról a buszsofőrről, aki ugye megfordult tegnap a Margit hídon, és egyáltalán nem bántó jelleggel tettük. Nyilván ő ugye áthágta a Kressz szabályait. Mégis valahogy szerettük, ugye, ha valaki nem tudja a történetet, tegnap fél Buda megbénult, mert hogy ő összetört, vagy karambolozott valakivel a Moszkva téren, vagy a Szél Kálmán téren, és a diszpécsertől kapott ugye egy üzenetet, hogy gyere, fordulj vissza. És azt mondta, hogy jövök. Nekem a főnököm azt mondta, a diszpécserem azt mondta, megfordult a Margit hídon. Nem volt túl okos ötlet, mert hogy tudnia kellett volna, hogy meg tud-e fordulni. Ráadásul záróvonalon tette mindezt. De nem akarjuk őt bántani, nem ezért beszéltünk róla. Ő parancsot kapott, teljesítette. Ennyi. Nem mérlegelt. Kérésed parancsot, aztán próbára tette a szervó. Nem hozott önálló döntést, megfordult. És arról beszélgettünk, hogy a hallgatóinknak milyen autós történetei vannak, amikor úgy húzták meg őket, hogy nem hagytak ott betétlapot, hogy nézték végig, hogy az ellenük idézőjelesen bűnt elkövető autót elhagyja a helyszínt, nem hagyott semmit. Hát kiderült, hogy mindenkinek van ilyen történet, amikor rányitják az autót egy pláza parkolójában, összetörik az autót, tudat, sehol egy betétlap, csak a megnyomott autó. Nem egy kellemes élethelyzet. A legjobb sztori az volt, amikor a dühött nyugdíjasok nem engedték a károkozót távozni a helyszínről. Szerettük az. Igen, a felbőszült nyugdíjasok megakadályozták a dolgot, és saját kezükbe vették az igazságszolgáltatást, igen. Szóval erről beszélgettünk, valamint arról, hogy hát a brit királyi házat is megvizsgáltuk kicsit, Károly kifakadt. Károly kifakadt, és elmondta, hogy elege van Katalin családjából. Katalin édesanyja... Mindenki jó fej. Igen, mindenki mosolyog. Katalin édesanyja átvette az irányítást, többet láthatja az unokát, sokat van ott, ami Károly és Kamilla ugye kevesebbet. Uh-huh. És ezt szóvá tették. Én azóta megnéztem azt a képet, amit mondtál, illetve a Middleton családról is néhány fotót, és látom, hogy Károlynak igazából az lehetett a baja, hogy látta Katalin édesanyja farmerben is. Hát... Igen. Még oda-oda söntetett. Igen, lehet látni, hogy kire ütött az a gyerek. Igen. Kamilla pedig ennek ellenére keveset mosolyog, vagy ez ellentétben viszont nem mosolyog túl sokat. Illetve mosolyogott még a 70-es években. Igen, és arról beszélgetünk, hogy nagy családi konfliktusokkal az ember mit tud csinálni, ugye? Az én anyósom, a te apád, az én anyám, a te anyád, minden családban vannak úgymond neuralgikus pontok, amik egy-egy karácsonyi vacsorán előtörnek, feljönnek a tudatalattiból olyan sérelmek, amik talán azóta se lettek kibeszélve, viszont hát egyszer-egyszer ez előjön egy-egy családi ebéd alkalmával, és hát rengeteg történetet kaptunk hallgatóinktól, ezeket a pillanatokat most újra megmutatjuk. 8 perc múlva pontosan 10 órát köz. Csavi, hello, jó reggelt kívánok. Jó reggelt, szevasztok. Mi újság van? Csodálatos családi történetek. Rácsatlakozhatok? Hogyne, van. Képzeljétek el, az én drága feleségemnek van egy gyerekkori barátnője, egy nap különbséggel születtek, gyerekkoruk óta tényleg születésük óta jó barátnők, így aztán, amikor az első gyermeke megszületett, egyértelmű volt, hogy ő lesz a keresztanya. Mivel nem rendelkezett éppen akkor társal,
ezért úgy döntöttünk, hogy a keresztapa viszont az én egyik unokatestvérem lesz. Akinek a felesége ezen annyira megsértődött, hogy nem ő lesz a keresztanya, hogy amit korábban, nem tudom, könyvet, DVD lejátszott, ilyeneket adtunk nekik ajándékba, azt az éjszaka leple alatt elhozta, és bedobta a kertbe. Nem áll! Atyaisten! Na, hát azóta nagyon jóba vagyunk. Gondolom, összejártak. Igen. Nehéz volt kitalálni, hogy vajon ki lehetett az. Ne találgass most. Ezt nem is beszéltétek meg azóta, vagy nem is nagyon? Hát ezen mit tudsz? De unokatestvére, mert jóba vagyunk, ők sincsenek már olyan nagyon szoros kapcsolatban egymással. Ja, hogy már ők is. Nem ezen múlt szerintem. De ha igen, hát akkor megértem. Na, majd kapod a telefonokat 10 óra után, igen. Jól van, hívjuk a nap hallgatóját, aztán szépen búcsúzunk. Tart még a játék nálad? Majd beszél róla két mondatot. Majd mindjárt naphallgatója után, persze, mondom. Hogyne. Annyira jó vagy. Kösz. Morning. Az bizony. Ez az. Hello. Csabi, Jani, Feri, Balázs. Hello. Hello, nem írtad alá, ki vagy? Dani. Hello, Dani. Hol hallgatsz minket, Dani? A munkahelyemen, Budapesten. Budapesten, erre gondoltam. Na, ez komoly, amit írtál, ugye itt a családi... Nem, ez csak egy poén. Ja, hogy nem komoly. Nem komoly, csak jól hangzik. Igen, egy kicsit most haragszom, mert hogy azért általában olyan szokott lenni a naphallgatója, aki úgy ír SMS, hogy igaz, ugye te azt írtad, hogy nálunk bármilyen összejövetel van, apám ránéz az anyósra, és fennhangon azt kérdezi, ez még mindig él. Attól függetlenül nem csípi. Nem csípi? Nem, tehát ezt le lehet olvasni. Ezt gondolja. Igen. Persze. Néha megfagy a levegő egy vasárnap ilyen családi ebédnél, vagy nem is nagyon rendeztek családi ebédet. Ritkán, de akkor nagyon nagy buli. Ja. Hát figyelj, a büntetésed, hogy kivehetünk valamit a csomagból, mármint, hogy kiveszünk valamit a csomagból, mert kapul SMS-sel, mondd meg te, jó, a naphallgatójának van nyakbaakasztó, sapkasál és bögre, tessék, mi ne legyen benne, azt eldöntheted, de egyet kiveszünk. Jó. És a nyakbaakasztót nem választod. És a sálacsapkát sem. Jó, akkor a sálacsapkát nem kérem. Sálacsapka nem, pasztartó bögre marad. Jó, ez így igazságos, mert szeretünk úgy választani a naphallgatóját, hogy igaz az a sztori, amit ír. Jó? Persze. És be kell jönnöd érte. Az jó lesz. Fölírtuk, a többit küldjük neked természetesen. Jó? Köszi, hogy minket hallgatsz. Ciao. Hello, hello. Hello, jó hétvégét. De hülye vagyok, jó hétvégét. Jó, csak a Szabi miatt. Bocsánat, ez szemtelen volt kedden reggel ezt így bemondani. Most azért egy páron anyáznak. Bocs, mama, a csuklasz 11-ig. Ne arra, hogy ez most én voltam. Csabikám, remek zenék? Mi a játék? Kérdés, hadd legyen már. Hát kedv van, és sehol nincs a Tibi. Hát mi van? Hát, igen, Tibi nincsen. Tibi nyaral egy picit, csak mi nagyon vigyázunk, mert ja, Tibi már előbb elment Szabira, értem. Ő, igen, elment, és mi jó utat kívánva neki. Jó, folytatjuk majd vele április 7-én. Kedden Tibi nyaral, azért nem volt ma. Na, összekötöm a kellemest a hasznossal, a Honey Beast klasslágerét hozom, aminek az a címe, hogy Maradok. És hát ugye ez egy ilyen keserédes dal, nekem, én nagyon szeretem a szövegét, de hát azért a hangulatából érződik, hogy az énekesnő kicsit keserűen mondja azt, hogy ő maradna. És hát ugye itt van ez a játék, amelyben pont erről van szó, hogyha kicsit unjuk már ezt az egészet, ezt a mókuskereket, és szívesen kiszakadnánk a hétköznapokból egy pár napra, megvan a lehetőség, klassz hallgatóknak küldjék el SMS-ben, hogy viszlát, és aztán el lehet utazni néhány napra Londonba. Még mindig nem mondok el több részletet, csak annyit. Amennyit megkaptál e-mailben. Így van, amennyit te is tudsz. Hogy április 1-én, ami ugye bolondok napja, de mi nem fogunk bolondozni, mi ott halálosan komolyan gondoljuk majd, hogy akkor fog kiderülni, hogy ki az, vagy kik azok, akik elmehetnek másodmagukkal Londonba. Te aztán tudsz titkot tartani. Meg azok is, akik. Jól van, Csabikám, küldjék akkor a drága hallgatók, jó? Tisztelsz. És nagy vagy. Reméljük, vagy. Hogy sokan ki tudnak majd menni, és hogy nyernek, rájuk fér, hogy kicsit kiszakadjanak ebből. Rátok? Szintén? Mi is megyünk egy picit, mi másfél hét múlva jövünk majd. Mindjárt itt vagyunk, után. Csabi, jó? Mindjárt itt vagyunk. Hívjál nyugodtan, hogy hiányzom. Hogy fogtok hiányozni? Gondolom. Igen, gondoljuk. Mi te nekünk? Milyen zenék lesznek, Csabi? Hát például a Honey Beast, ahogy ezt már említettem is. Ja, és kicsit le, de arra ugyatok, kicsit lefűztem, de arra ugyatok. Nem a receptet akartad megkérdezni? Nem is lesz recept. Nincs péntek van, nincs péntek. Nem húzom ki egy ufát, hogy kedden itt nagyon erősen milyen péntekről beszélgetünk. Jó van, Csabikám, jó munkát neked, jó? Kösz nektek is, jó pihenést. A hallgatóinknak mondjuk, hogy lesz best of, úgyhogy nem maradtok nélkülünk. Hát, ha van egy-két olyan pillanat, amit még nem hallgattatok, vagy amikor nem voltatok éppen rádió közelben, talán tudunk újat mutatni így a következő másfél hétben, utána pedig kihipihenve érkezünk, jó? Úgyhogy mindenkinek jó munkát, mi pedig jövünk másfél hét múlva. Szevasztok! Sziasztok! Sziasztok!
Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt már a Morning Show.